Most halló, mikrofont meg elvitte a cica sétálni. Szevasztok fiúk, lányok, kellemes csütörtök délelőttöt kívánok mindenkinek. Hatalmas dilemmában voltam, hogy a streameljek-e hasonló lelki világban vagy kedvel vagyok, mint a kinti időjárás jelen pillanatban, legalábbis ami Budapestet illeti. Kötve hiszem, hogy túlzottan nagy változások lennének az ország más területén jelenleg. Úgyhogy ilyen szontyolódós, mindenes kedvem volt, de aztán úgy voltam vele, hogy hát egy jó kis Mass Effect csak meghozza a kedvemet, úgyhogy folytatjuk ma a kalandot. Kis extra információ annak, aki esetleg tegnap nem volt számítógép előtt, vagy bármilyen multimédiás lejátszást lehetővé tevő készülék előtt, bár ezt már lassan kötve hiszem, hogy ilyet kell mondani, mert a mikrohullámú sütőn is lassan 20-szoros alatkijelzők lesznek, meg a hűtőszekrényen is, de hát erős túlzás azt mondani, hogy tegnap tartotta, mondjuk, hogy tegnap játszotta le egy Premiere adás keretén belül YouTube-on az Xbox a Partner Preview nevezetű műsorát, amiben nagyjából 25-30 percen keresztül az elkövetkezendő olyan játékokat mutatta be, amelyben ugye hát vagy fejlesztőként, vagy kiadóként, vagy önmagában az, hogy mint Game Pass-ban elérhető címekről lévén szó, ugye valamilyen köze van hozzá, és nyilván itt mindig vannak hogy fogalmazzak úgymond az alapműfajt kedvelő gamereknél olyan töltelék címek, amik viszont másik stílus kedvelő gamereknél meg nagyon is izgalmas címek, olyan töltelék dolgok, amik annyira nem voltak lényegesek, de nagyon sok frankó címről megtudtuk, hogy bizony érkezik, készül, és ezeknek annyira nem is brutálisan távoli megjelenése dátumai voltak. Érkezik a Sinking City 2 is például, ami egy elég ilyen darkos és tényleg egy ilyen abszolút túlélő horror jellegű játék volt. Most dátumokat meg ilyesmit nem fogok srácok mondani, abszolút nincs előttem. De valami, mintha 2024 lett volna emlegetve, sőt, talán mindegyiknél. Ami körülbelül nekem legjobban felkeltette az érdeklődésemet, az nyilván nem más, mint hogy a Frostpunk készítői, és most megint nem menőzök, azt hiszem ők a 11-bit Studios, csak mindig tényleg annyi stúdióval már keverem őket. Egyrészt ugye bejelentették, hogy nyáron megérkezik a Frostpunk 2, brutálisan jól néz ki, nagyon érdekes újítások, új mechanizmusok, minden került be a játékba, illetve ők készítenek, és megmondom őszintén, ez a játék jobban izgat, mint a Frostpunk 2, egy teljesen más stílusú játékot, amelynek a lényege ugyanúgy a döntéseinken és a különböző helyzetek megoldásában fog megnyilvánulni, és lesz hatással az egész játékmenetre. Lényegében annyit láttunk és tudunk, hogy, és ez az Alter nevet viseli, azt hiszem, vagy nem Alter Ego, Alter, azt hiszem így csak The Alter, vagy Alter, már nem nézem meg most, megtaláljátok srácok. Ami arról szól, hogy egy idegen bolygón vagyunk, ilyen felfedező útra érkeztünk, és gyakorlatilag azt hiszem valami van a nappal vagy a naprendszerével a bolygónak, és az a lényeg, hogy X időn belül ki kell jutnunk a területről, különben ugye hát meghalunk gyakorlatban. Ez ugye úgy volt megcsinálva előtte a Frostpunkba, hogy ugye hát egyre erősebb, durvább viharok jönnek, előtte pedig a This War of Mine-ba, azon bent az agyam folyamatosan, hogy mi volt a játék címe, azért adogtam ennyit. Igen, a This War of Mine-ban meg hát ugye az élelem, meg ugye a nehezebb körülmények folyamatosan adták a játéknak úgymond az időintervallumát. Itt pedig ugye az, hogy közeledik a katasztrófa a bolygónak. És olyan érdekes koncepció van a játék mögött, hogy
igazából egyedül is vagy, de nem is. Ugyanis az akkori technológiának köszönhetően gyakorlatilag klónjaid vannak, ami a különböző élethelyzeti döntéseid alapján más-más személyiségben, más-más személyiségjegyekkel nő fel vagy fejlődik. Ez most egy kicsit furán hangzik, de megnézitek a videót, nyilvánvaló. Tehát az a lényeg, hogy úgy képzeljétek el, hogy az egész legénység te vagy, de olyan, minthogyha egy idővonalat húznál az életedbe, és minden fontos döntésnél, ami az életedbe történt, az ott elágazna, és létrehozna egy újabb embert belőled. És minden egyes ilyen döntésnél születik belőled egy újabb példány, és így, mikor oda jutunk, ahol a játék tart, van vagy te, meg az alter egóid. És mivel más-más életutakat jártak be az alter egóid, teljesen más személyiségek alakultak ki, máshoz értenek, más a tudásuk, és máshogy reagálnak dolgokra. És ez a legfontosabb, hogy mivel máshoz értenek, más célt választottak, más hivatást választottak, munkát, ezért tudod azt megcsinálni, hogy van egy ilyen futurisztikus, minthogyha egy ilyen gömbjármű lenne, ezt úgy képzeljétek el, de igazából a belseje ugye abszolút beépíthető. Picit úgy lehet elképzelni, mint nem is tudom, mihez hasonlít legjobban. Mint ami a Star Warsban volt például ugye ez a gömb alakú, nem tudom sajnos a hivatalos nevét, jármű, ami szintén ilyen lábakon ment, aztán ugye kerekekkel ment. Körülbelül hasonló járművet képzeljetek el, csak az a lényege, hogy a belső gyűrűje az abszolút belakható, és ott kell kialakítani a különböző élettereket, a laborokat, mindent, stb. És ugye az ide a munkaállományt az saját magad alter egói fogják megadni. És így a különböző kialakult helyzeteket, kríziseket megoldva kell végül a játék végére eljutni, ami ugye az a cél, hogy megmeneküljünk. Zseniális. Mondom, nézzétek meg a videót róla, zseniális, srácok. Nagyon jó, nagyon-nagyon várom. Nagyon kíváncsi leszek, hogy milyen lesz. Most viszont menjünk, srácok, és folytassuk a Mass Effect 2-es kalandunkat. Tegnap végre elkezdtük a játékot, kiderült, hogy hát egy eléggé durva kezdés után életben vagyunk, és most elkezdjük felfedezgetni a kihagyott 2 évet az életünkből, és hát szép lassan megpróbáljuk a legénységnek a tagjait is visszaszerezni, miközben új emberekkel és új helyszínekkel fogunk megismerkedni. Többek között a Normandia SR2-essel is, ami ugye az új hajónk, úgyhogy itt még egy picikét most körbe fogunk nézni, aztán nekivágunk a küldetéseknek. Jó szórakozást kívánok hozzá mindenkinek Twitchen és Kicken is, srácok, természetesen Twitchen és YouTube-on is elérhetőek lesznek majd a streamek, úgyhogy menjünk és csapjunk bele. Most, hogy levettem a némítást kint is a mikrofonomról, mármint a stream elején, így bízom benne, hogy most már más gebasza hanggal a képpel nem lesz, úgyhogy csapjunk bele, srácok. És menjünk, nézzük meg, mi újság. Nem leszek nagyon-nagyon sokáig, de mindenféleképpen szerettem volna egy picikét haladni a sztorival. És a kódexnek a nagy részét, hála Isten, a múltkor megnéztük, úgyhogy itt a csapatnak a dolgait tudjuk, úgy látom, átnézni. Ellenőriz csapatod állapotát, hát kösz szépen, fejlesztések. Ja, hogy várjátok, kiválasztás. Igen, Miranda. Lojalitás átlagos, képességek túltöltés, torít, az ejtés képessége még nincs meg. Géppisztolyt és nehéz pisztolyokat tud használni. Ugye a Mass Effect 2-ben ez is egy tök jó dolog, hogy végre ugye nem kell, tehát hogy nem ilyen allrounderös embereink vannak, hanem tényleg ugye meg kell nézni azt, hogy ki mivel tud és szeret bánni. Lojalitás itt is gondolom átlagos lesz, ő meg a pajzs képességet fogja tudni majd megszerezni.
Fejlesztések. A fejlesztések javítják társaid, fegyvereid és hajód képességeit, így biztosítva küldetésed sikerét. Új fejlesztéseket küldetésed során szerezhetsz, boltokban vásárolhatsz, de akár ki is kísérletezhetsz a kutatási terminál segítségével. Olvashatlan üzenetek. Úristen, bakker. Úristen, pedig ezek fontosak lehetnek. Anderson tanácsos. Szerintem ez fordítva érkezett az üzenet, szerintem innen. Bár nem biztos. Nem úgy tudom össze-vissza. Azt mondja, Shepard itt Anderson. Arra az esetre, ha véletlenül mégis igazak a pletykák és mégis életben van, el kell jönni a Fellegvárba, mert beszélnünk kell. Sok minden megváltozott az elmúlt 2 évben, a csúcsra juttatott minket, és úgy fair, ha maga magyarázhatja el mindazt, amit eddig hallottunk. Megállapodás Zaid Massinival. Shepard, megállapodásra jutottunk a veterán zsoldossal Zaid vagy Zid Massinival, talán már hallott róla, hát szerintem ez Zaid lesz. Benne volt az összes ismert és számos ismeretlen hadműveletben, amit a Terminus rendszerekben mostanság indítottak, és kíméletlen fejvadász hírében áll. Küldetése során szükséges lehet egy ilyen emberre, ezért elintéztem, hogy csatlakozzon csapatához. Az Omegán találja, ahol most már mozzár le egy megbízatást. A fizetségre ne legyen gondja, már mindent elrendeztem. Remek. Nincs kapcsolat a felderítő hajóval. Firewalker terv. Parancsnok az MSV Rosalinak, egy Cerberus, szövel kell mondani, Cerberus tulajdonú felderítő hajónak nyoma veszett, legénysége egy új bolygókutatási célú Hammerhead prototípus tesztelésére készül. A hajó fedélzetén tartózkodott 2 kutatók, dr. Manuel Casey és dr. Robert Ollo is. Meg kell találni a hajót, a legénységet és a kutatókat. Az MSV Rosali utoljára Zeona közelében, Elista rendszer Ismar határvidékén látták. Ezek a mellékküldetéseink majd. Hackett admirális. Az Amada rendszer letapogatása során olyasmit találtunk, amit véleményünk szerint látnia kell, az SSV Normandia végső nyughelyét. Ó. Abból indultunk ki, hogy személyesen érinti a dolog, de van egy önző szempontunk is. A szövetség emlékművet akar állítani a Normandiának a végső becsapódás helyén. Önre vár a feladat, hogy elhelyezze az emlékművet és elsőként járja be a helyszínt. A Normandia elleni begyűjtött támadás áldozatai közül 20 emberrel továbbra sem tudunk elszámolni. Ha rátalálva maradványaikra okvetlenül tájékoztassa a szövetséget, az elhunyt hősök hozzátartozóinak is könnyebbséget szerez vele. Sok szerencsét, parancsnak. Shepard felmerült a páncéltechnikus rimban, hogy lehet nem mindig akarja mutatni az arcát, amerre jár. Küldtek egy sisakot, amit a Cerberus adott titkos ügynökeinek. Vannak hozzáadott mikrovász funkció, amik tetszhetnek. A sisak a kabinjában lesz. Overlord. Shepard sejtjeink egyik az Overlord Project, mely veszélyes technológiával dolgozik, nem érő megmagyarázhatatlan módon elhallgatott. Arra kérem, nézzen utána a dolognak, a kutatás kényes természete okán az Overlord működéséről ezen csatornán sem szolgáltatott további részletekkel, a sejtet a Phoenix Typhon rendszerén tartozó AID bolygón találja. Járjon el óvatosan, ha kérhetem. Csillagszóró helyett villámszóró. Volt nemrég egy csetepaténk a getekkel a szkíliai határvidék egyik állomásán. Ne aggódjon, nem áll szándékom oda küldni, hogy utánuk eredjen. Ügynökeink meglepő eredményességgel szálltak szembe a get előösre, és a sikert annak az új magasan fejlett elektromos támadóeszköznek tulajdonítják, mert a közelmúltban kaptak meg kipróbálásra. Őket jó megérdemelt vakáció várja, a fegyver addig is a magáé. Hogy villámszórónak nevezzük, már elküldtem a Normandiára, hogy személyesen tanulmányozhassa és szükség esetén alkalmazza is. A hosszadalmas tesztelés során bebizonyosodott, hogy különösen hatékony a kinetikus erőterek és a szintetikusok ellen, de túl vén róka vagyok az, hogy a laboratóriumi eredményeket készpénznek vegyek. A lényeg az, hogy működik. Tudni akarom, mire képes a megfelelő kezekben, a maga tapasztalatai az új ügynökök képzésekor is jól jönnek majd. Találkozok Kasumi Gotóval. Nem kis költségek és utánjárás előkerítettük Kasumi Gotó mestertolvajt, és meggyőztük, hogy működjön együtt magával. Nagyon kevesen hallottak róla, és még kevesebben vannak, akik találkoztak is vele. Lopakodásban és beszivárgásban nem akad párja, tudása hasznos lesz a küldetés során. Menjen a Fellegvár Zakara szárnyába, talál ott egy terminált, ami különbözik a többitől. Adja meg a hallgatni arra a jelszót, hogy a találkozó létrejöjjön. Jó, hát 14 000 darab mellékküldetést rögtön bezsebeltünk. Archivált üzenetek. Nincsenek archivált üzeneteink. Jó. Átveszünk megint 12 000 dolgot. És
körbenézzünk egy picit még a hajón. Chambers tisztes. Tisztes távolságból figyeljünk. Szavaz! Ugye beszélünk vele. Ő van Presley helyett, én szerintem, ez sajnos megboldogult Presley. Elhalálozott, ugye? I'm Yeoman Kelly Chambers. I've been assigned as your administrative assistant. I'll manage your messages and help you monitor the crew. And I must say, it's such an honor to work under you, Commander Shepard. Köszi. I'm glad to have you on the team, Ms. Chambers. Please, call me Kelly. Okay, Kelly. Anything else? Do you have a moment to talk? I always have time for you, Commander. What are your responsibilities? I'll keep you notified of any messages or appointments you might have. If any of the crew has important business to discuss, I'll make sure you know. Isn't that the type of task better suited for a VI? Yes, but being your yeoman is just my official role. Unofficially, I observe the crew. Everyone knows how risky our mission is. Many of us may not be coming back. That's a lot of pressure. I have a degree in psychology. I'm good at sensing when people are overly taxed. You make sure the crew's mental health is sound. Yes, I look for warning signs. I listen. It's not a full-time job, and it's most effective when done informally. We're lucky to have someone with your skills, Kelly. Thank you, Shepard. What else would you like to know? This organization has a dark reputation. Do you have any concerns working for them? Not at all. Our methods can be harsh, but Cerberus has noble objectives. We look out for human interests. Advance human technology, save human lives. They're good goals. How do you feel about being assigned to the Normandy? I was handpicked by the Elusive Man to help fight the greatest threat known to humanity. How do I feel? Honored, exhilarated, terrified. But mostly I feel encouraged. Under your leadership, we can't fail. Don't worry. We'll defeat the Collectors. I trust you implicitly. The moment I met you, I knew I could close my eyes, fall back, and you'd be there. I might do more than catch you, Kelly. Now that's an enticing thought. Anything else Na you'd már like to talk about? kezdődik. Szegénykéden, ha ezt tudná. I better go. Okay. Maybe we'll talk later. Mindenféleképpen Kelly, mindenféle. Látjátok, és már Kellynek szólítjuk. Hoppá, ennyi bazzeg, ennyi. Szórakozunk itt Tinderrel, meg ilyen vacakkal. Csak egy csillagközi űrhajó kell hozzá. Menjünk beszélni Jokerrel. Itt vezérlés megvizsgálása. Ó, de ez repülés irányítási anyám kínja. Itt volt még valami, ott van Eddie. Volt valami? Nem? Itt két emberre is kell beszélni. Eddie-vel, meg itt a másik izével is. Ennyi volt a zsaru megvizsgálása? Ja nem, mutatja. Ó! Jaj, az vezérlés, nem is izé, az vezérlés. Bakker srácok! Panorámatetős űrhajónk van. Azt a rohadt. Hagyjad már. Wow! See me now, we'd have zombies on top of everything Az igen. Az igen. Can you believe this, Commander? It's my baby! Better than new. It fits me like a glove! And leather seats! Military may set the hardware standard, but on a first-gen frigate they could care less if the seats breathe. Civilian sector comfort by design. The reproduction is not intended to be perfect, Mr. Moreau. Seamless improvements were made. And there's the downside. I liked the Normandy when she was beautiful and quiet. Now she's got this thing I don't want to talk about. It's like ship cancer. Hát ez kész, srácok. Minden bőrülés, elhúzható, panorámatető és mesterséges intelligencia. Ha ezt a Tesla látná... That's not the same, Joker. There's nothing here that was even part of the real Normandy. There's us. I have to take what I can get. The last 2 years sucked. You'll see.
Even if an AI is spying on us, no way they'll invest this much just to screw us over. It'll be better than the old days. I hope so. I died. Yeah, you are such a downer. Yes, Shepard. I want to know more about you. Do you have a specific inquiry? Jézus Mária! Na, itt leszünk egy darabig. How are you getting along with Joker? Mr. Moreau does not trust me. It offends him that I am installed aboard his ship's computers. Yeah, the last Normandy did just fine without an AI reminding me the airlock is ajar. Why are you named Edie? EDI is the phonetic pronunciation of EDI. That is an acronym for Enhanced Defense Intelligence. Where are you? My core intelligence is housed in a quantum blue box located behind the medical bay. What do you do aboard the ship? I operate the ship's electronic and cyber warfare suites in combat. My reaction time is much faster than any organic. I collate the records of shipboard monitoring devices for the Elusive Man. I serve additional functions which are restricted at this time. Cyber warfare means things like viruses, right? In close-range ship-to-ship combat, I can sometimes break through the firewalls of an enemy's internal wireless network. Once I seize control of their systems, I can turn off gravity or air. I can disable weapons guidance or shields, or I can put their fusion plant in meltdown. On the defense, I manage Normandy's own suite of jammers, decoys, and internal firewalls. Sounds incredibly useful. Why isn't there someone like that on every warship? An organic operator cannot react quickly enough to changing circumstances, or perform the necessary multitasking. This is a role that can only be filled by an artificial intelligence. Unfortunately, we are suspect. Well, it might have something to do with how an AI almost destroyed galactic civilization, just putting it out there. ez annyira hülye ez a Joker mindig. The Elusive Man has monitoring devices on board? He has invested most of Cerberus's resources into the design and construction of this ship. He has an interest in monitoring our progress. Restricted functions? Like what? I do not know. Some of my databases are sealed, some of my hardware is kept offline. I assume that when certain unknown conditions are met, those functions will be released to me. Aha, érdekes lesz. Let's discuss something else. Ready. I want to know more about you. Do you have a specific inquiry? That's all for now. Hopp, nem azt Logging akartam. you out, Shepard. Na, a része. Yes, Shepard. I want to know more about the people I'm working with. Much of that data is classified. Do you have a specific inquiry? What sort of resources does Cerberus have? Money, personnel, facilities? I have a block that prevents me from answering that question. What do you mean? Although I am less controlled than other AI, I am still subject to behavioral blocks and the physical isolation of my hardware. In this case, I am prevented from truthfully answering your question by Cerberus's levels of secret classification. How is Cerberus organized? Aside from the Elusive Man, I don't see much chain of command. Cerberus is organized into task-oriented cells. Each operates in isolation. Members from one cell cannot recognize the members of another. Each cell's agents are led by a single operator. We are called the Lazarus Cell, which is directed by Operator Lawson. So how many operations is Cerberus running right now? I have a block that prevents me from answering that question. How did Cerberus replicate the most advanced warship in the Alliance Navy without anyone knowing? I have a block that prevents me from answering that question. Valószínűleg megfújták a terveket. Tök egyszerű. Let's discuss something else. Ready. What's this area of the ship? This is the bridge, where the navigator plots our FTL vectors, and the helmsman maneuvers the ship. Yeah, sitting right here, thanks. That's all for now. Logging you out, Shepard. Nem nehéz kitalálni, hogy valószínűleg lenyúlták a terveket. Annyi mindenhez hozzáfértek, hogy tuti, hogy lekapták a terveket. Azt megépítették így a hajót. Na, nézzük meg, itt mi újság. Tech labor. A scientist is required to use the technical laboratory. Jó van, no nem kell beszólni. Ó. Régen, várjatok, régen egy lépcsősor volt. Igen, csak most ugye ki lett egészítve. Itt van a fegyversze.
Ó, itt is itt van Eddie. What's this area of the ship? This is the armory, where small arms are maintained and upgraded. Using OmniTool, computer-aided design, and manufacturing, we have the capability to manufacture several new models. Igen, és akkor ugye a 2 annyiban másabb, mint az 1, hogy nem az, hogy van nálunk 12 000 fajta így fegyver, hanem gyakorlatilag itt a hajón tudunk választani közte. És ugye írja is, hogy van 2 lehetőség a gránátvetőből, gondolom itt kapom meg azt, amit az üzenetben olvastunk, ezt az elektromos fegyvert. Igen, villámszóró. És ezt ki is próbálom, mert ez jobbnak bizonyul. Tetszik a leírás. Mehet a dolog. Igen, Jacobnak ugye puskája van, meg nehéz pisztolya. Mirandának meg géppisztolya van és nehéz pisztolya. Igen, mert ez is másabb, hogy itt ugye kimondottan van sorozatlövő pisztoly, meg van nehéz pisztoly, ami ugye egyet lő csak, de ilyen bazi nagyot. Az volt nekem is mindig a kedvencem. Jó. Igen, ez az a csúzli, amit kaptunk korábban. Beszéljünk Jacob bácsival. Commander, there hasn't been time to really settle in and take stock. I want to say that working with you is a great opportunity to do something that matters. It's a privilege to serve on the Normandy, Commander. You may change your tune if we end up like the original Normandy. Maybe. As long as the elusive man walks his talk, and you do the same, I'll do my best to make sure we succeed. That's been the condition for my service so far. I have issues with certain actions Cerberus has taken in the past. What has Cerberus done to make you nervous? A lot. They've been called terrorists, and with good reason. Doubt you can find a more checkered past. But if the collector threat is real, and we do something about it, Cerberus will be remembered differently. Or we'll all be tried and executed. Can't count on people thinking about it as hard as I have. Ja, végül is csak titkos gén, meg egyéb kísérleteket folytatnak embereken és más galaxis fajai között, tehát ez kimondottan van egy olyan Mass Effect-es könyv, már most IRL mondom, olyan könyv, ami kimondottan pont erről szól, hogy a dráglátos Cerberus milyen aljas dolgokat képes elkövetni a cél érdekében. Hát de ezért is ennyire egy ilyen hát hogy fogalmazzak, ilyen árnyalt cég vagy ügynökség vagy valami. Tehát, hogy egyik oldalról igen mondják, hogy jaj, mert mindent megtesz az emberiségért, csak hát ebben a mindent megtesz az emberiségért, benne van az is, hogy mindenkit feláldozz, ha kell. I look forward to working with you, Mr. Taylor. Likewise, Commander. Let me know if you need anything. Ez jó fegyverek. Ez jó fegyverek. Wow. Szép kilátás. Ajtóműre. Vele tudunk még beszélni valamiről? Commander, can I help you with something? Na, tudunk. I'm more interested in just talking for a bit. Already? I'm not big on forcing these talks, Shepard. Let's do this later. How we doing, Jacob? What's your sense of the mission? Probably the same as everyone else. I just want to figure out what the real threat actually is. Got no problem with risk. I just need a clear goal. Anything else, Commander? What do you think of the state of the crew? Well, we don't have a full complement. We don't stand a chance without the right specialists on side. Anything else, Commander? I understand you made quite an impact after you left the Alliance. Miranda and I stopped a Batarian plan to release a biological agent on the Citadel. That's when I first met her. It took us out to the Nemean Abyss and back. Saved the Citadel like you, but what's the saying? A good deed's like pissing yourself in dark pants? Warm feeling, but no one notices. The whole thing was hushed like they're good at doing. But I know what I did, and I'm proud of it. We'll talk later. Commander. Na.
Igen, ez a tech labornak lenne a másik bejárata, ez meg a gépház. Nem, ez az eligazító. What's this area of the ship? This is the FTL communications room. In addition to interfacing with the FTL comm network, Normandy is fitted with a quantum entanglement communicator linked to the Elusive Man's office. This allows lag-free communication even when you operate off the comm grid. Why aren't these used everywhere? Each quantum pair costs nearly as much as a comm relay, and can pass only one quantum bit of data at a time. In addition to the cost and bandwidth issues, the system is strictly point-to-point. To contact 100 different worlds, we would need to manufacture and install 100 entangled pairs, one link to each world. I've never heard of a quantum entanglement communicator. How does it work? Essentially, two subatomic particles are created in an entangled state. One is installed here, and the other in the Elusive Man's office. When one particle occupies a given quantum state, its entangled partner will always enter the opposite state, no matter the distance between them. If we alter the state of our particle, that alters the state of the Elusive Man's. This allows us to send data in the form of quantum bits. Jó. That's all for now. Logging you out, Shepard. Értem. Jó, akkor arra nem tudunk visszamenni. Akkor lemegyünk az alsó fedélzetre, gondolom ott lesz a Miranda. What's this area of the ship? This is the Combat Information Center. Here, the crew receives sensor data and coordinates gunnery and damage control efforts. While Normandy is flown from the bridge, during combat, the commanding officer issues orders from the CIC. Parancsnoki kabin. Na nézzünk körül a parancsnoki kabinba. Igen, egy picikét, mintha nagyobb lenne az SR2-es, mint az SR1-es volt. Azt a rohadt. Az igen. Wow. Ó, ezek már az előző részek trófeái egyben vajon? Nem, ez még az előző. Ó, ölj meg 1000 ellenséget a Mass Effect 1-2-3-ba. Ölj meg 250 ellenségen. Megvan a szerető. Fejezd be a játékot Mass Effect Edition, mert őrület nehézség fokozódni, változtatás. Igen, ez lesz a 2 meg a 3. Meséltem nektek. Fejlesztés. Hát jó, ez az achievement vadászoknak egy tökéletes rész. Privát terminál. Ez ugyanaz a terminál lesz, ami kim van a csillagtérkép mellett. Ú, de jól néz ki. Jó ez a halas cucc. Páncéltárol az ugyanaz lesz, amit néztünk szerintem. A normál külsőt nem néztük viszont meg, mert az most férünk csak hozzá. Hű, de szegényke újra lepukkant ruhában itt így. Ez ilyen, ez a tudós ruha. Az a Chuck doktor néni volt ilyenben mindig. Aztán milyen undergroundosak lettünk. Pff, Jézus Mária. Mi az Istenem? Hát... Ez kicsit ilyen kapitányos rucinak elmondható, de fú, annyira nem illik jól a Shepardhöz. Nincs egy... Tehát ez meg ilyen... Psz, ezek a budgyos zsebekkel meg mindennel. Ez meg nem kapitányhoz való ruci. Hát ez meg a szabadnapos Shepard. Jó, hagyjuk az elsőt. Legyünk ebbe. Jó ez. Itt valamit az előbb mutatott. Ja, a becsületrendet. Úristen.
Szóval ki is tudom kapcsolni. Ó, de imádtam ezt a zenét. Ez maradhat. De imádtam ezt a zenét korábban. What's this area of the ship? This is the commanding officer's quarters. It's larger than the quarters of other warships I've served on. This is a Cerberus vessel, not an Alliance warship. Accommodations have been made for personal taste. That said, this space is directly under the exterior pressure hull. The fitting yard workers called it the loft. Azért nem semmi. Nem semmi kiszállás. Jó, nézzünk le a legénységi fedélzetre. Na igen, ez a része itt nem változott, tehát ugye annyival lett kiegészítve, hogy a lift az ugyanott van, ahol az SR1-esen volt, viszont itt, ahol ugye ajtó van, itt egy kör lépcsősoron keresztül tudtunk lejönni ugye erre a fedélzetre. Ez az ebédlős kantin rész, ez úgy megvolt. I'm sorry, princess. Filet mignon and caviar coming right up. Let me just get out my doilies. That'd be real nice, Mr. Gardner. Úgy érzem, ő a séf, ő az ellátótiszt, a kantinos. Commander Shepard, the hero of the Citadel. You did humanity proud that day. Miss Sergeant Rupert Gardner here. Hattápos, bocsánat, nem tudtam így hívják. Hattápos, igen. Hadseregnél úgy hívják, hogy hattápos. Kell valami, jó kezdődik. Do you have everything you need? I make do, but have you ever tried to prepare a decent meal with military provisions? I'm good, but I'm no miracle worker. Taking down the collectors is going to be rough business. The crew deserves a few fine meals before they throw themselves into the fire. What do you need? If I had some quality ingredients... Oh, shit. You've got more to worry about than grocery shopping on the Citadel. Forget I mentioned it. If I head that way, I'll keep an eye out. Much appreciated. Most of this list is probably standard fare for those namby-pambies on the Citadel. Anything else you'd like to talk about? Kaptunk bevásárló listát, 2 kiló krumpli. What do you do here on the Normandy? What don't I do? Most think of me as the ship's cook, but I'm also the facilities technician and custodian. HVAC, plumbing, non-mission critical electrical. I make sure they're all clean and running. Szerencsétlen, egy személyben a takarító, a házmester, a gondnok, meg a hattápos. Szerencsétlen. So the man cleaning the toilets is also preparing the meals? I wash my hands. Most of the time. This ain't no luxury liner. You have to pull your own weight in a Cerberus vessel, and I catch what falls through the cracks. Through the cracks. How do you feel about working for Cerberus? Damn proud. Cerberus gets the job done. The Alliance and Council have got their heads buried so deep up their butt puckers they can't see squat. It'll take good old human ingenuity to crush these collector vermin. Only Cerberus knows that. How did you find your way into Cerberus? Can you believe I was once a family man, working the EZO rigs along the frontier? I was happy enough, but losing everything to Batarian raiders can change your outlook. I needed to make a difference. I'm no soldier, but I've got skills, and Cerberus keeps an eye out for talent. I'll do whatever it takes to help, be that plumbing a sewer, routing an air duct, or keeping everyone's bellies full. I won't take any more of your time. Back to work. Ó, megvan Mirandának a szobája is. Elmegyek ide, ezek elméletileg az alvó kapszulák. Ja, stázis kapszulák. Fölöveg. Hogy?
Jó, hogy ez? The gunnery officer is required to access the gunnery control station. Hát tüzértisztet most éppen nem tudtam leakasztani, elnézést érte. Menjünk a medlabbe addig. What's this area of the ship? The sick bay. It is equipped to provide short-term emergency care. In the event of critical injury, personnel must be transferred to a fully equipped medical facility. Ott van Dr. Chuckwass néni. Na, ő is jött velünk akkor. Access to the AI core is restricted. Értem. Chuckwass néni. Commander Shepard, I watched the Normandy crumble with you on board. It's good to see you alive. I'm shocked. You're serving on a Cerberus vessel now? Surprising, even to me. Yet, here I am. The kind of trauma you endured would have changed most people. But not you, I see. Welcome back, Shepard. Do you have everything you need? I believe so. This medical bay seems very much like the sick bay on the original Normandy. Only thing missing are my private reserves. I even had a bottle of Ceres Ice brandy that I was saving for a special occasion. I'll keep an eye out for a replacement bottle. Oh, you needn't. It's expensive, and we have much larger concerns ahead. Doctor, you've been with the Alliance for years. Why leave now? After the Normandy was lost, the surviving crew was reassigned. I was stationed at the Mars Naval Medical Center, a very respectable position, but it wasn't on a starship. Colonial military life isn't for you? I've spent most of my life on warships, never knowing what the next mission might bring. I'm used to the hum of engines, the creaking of bulkheads, that subtle vertigo when the momentum dampeners kick in. Life planetside is just too static, too boring. You're not the Cerberus type, Doctor. I don't work for Cerberus. I work for you. On a mission that may be crucial to the survival of the human race. I have faith that your dealings with Cerberus will be ethical. I trust you, Commander. There's a very good chance this mission will be a one-way trip. Are you prepared for that? I've been through the reclaiming of Shanxi, the Skillian Blitz. We survived the Battle of the Citadel and the destruction of the Normandy together. I've lived a full life. No regrets. I'd like to make sure the crew gets the same opportunity. I'll see you later, Doctor. Commander. Na, hát Doki néni is jön velünk akkor. Szép lassan összeáll a csapatunk majd. Hello, hello. Szevasz, Ceci. Oké, Doki néninek kell szereznünk majd piát. Szóljatok, hogyha megyünk bevásárolni a Felegvári kisközértbe. Ezt azt csak így átfutjuk. A számítástechnika fejlődés leszámolt az olyan hagyományos beviteli eszközökkel, mint például a billentyűzet. A modern beviteli perifériák már rendszerint holografikusan jelennek meg a felhasználó előtt, az ergonómiailag legkedvezőbb magasságban és szögben. Hoppá, hát ezt tudjuk, hát most jött ki ugye a Zepülnek az új eszköze, egy az egybe, kész, hát ez onnan lett áthúzva. A jövőben is lesz Zepül, csak nem úgy hívják, látjátok? Az ilyen interfészt használó eszközök a felhasználónak a számítógépre hangolt kesztyűjébe épített mikrochipen keresztül érzékelik a felhasználót, a kesztyűbe szerelt mozgásérzékelők közvetítik a kezek helyzetét egy hasonló, de sokkal kisebb tükörvezérlőnek a számítógép belsejébe. Amikor a felhasználó hozzáér a holografikus mezőhöz, a kesztyűbe szerelt visszacsatoló enyhe ellenállást szimulál. A felhasználó így mintha érintőképernyőt használna, holott az valójában nincs is ott. A kesztyűket a hátsó részükön lévő gombbal lehet kikapcsolni, amikor nincsenek használva.
használatban. A haptikus csatolók olyan elterjedté váltak, hogy néhányan még kibernetikus sebészeti beavatkozásnak is elávetették magukat, és mozgásérzékelőket ültettek az új hegyeikbe. A meztelen csatlakozás elkötelezett számítógép használóra utal, aki már nem bajlódik holmi kesztyűvel, hogy aztán alkohollal kell letisztogatnia róla az izzadságszagot. Ez, az e-sportolók, ugye, ennyi. Vagy a e-irodisták, lesznek ilyen újfajta munkaterület is, ilyen mániákus irodisták. Azok már így tolják. Nem, érted, billentyűzet minden. Új begyből, baszki. A political economic pact for collective colonial security, the Alliance is the central galactic institution of human society. The Alliance gained associate membership to the Citadel Council in 2165 and assumed leadership in 2183, with former Alliance Captain David Anderson presiding. Many species regard humanity as a rogue race, and its 2183 victory following the attack on Eden Prime as a brutal and calculated sacrifice of its military rivals. Humans allegedly leveraged military victory into a political one, carving associate membership out of the violently depopulated council. Because of the human spectre Shepard's pivotal role in saving the council, many analysts conclude several humans will be made candidates for Spectre status, further solidifying the human contribution to galactic peace. By achieving in decades what others waited centuries to receive, especially after so bloody a conflict, humans have guaranteed themselves deep hostility and fear throughout the galaxy. Hát túlzottan nem kedveltek meg minket még mindig a galaxisban, az a helyzet. Bolygó, itt azt mondja, két csodaszép hold, látványos gyűrű és sehol egy szomszéd, mondja a közismert reklám a terminus rendszereknek erről a világáról. Nagy ingatlan közvetítés. No, az AI-t úgynevezett Éden bolygó, kolónia pedig majd 100 esztendős népsűrűsége mindmáig rendkívül alacsony, klímája enyhe, élővilága nem veszedelmesebb a földnél, talaja és baktériummal jól tűrik a behurcolt növényeket, az AI-t papíron az Édenkert maga. Népszerűtlenségnek két oka van, az első és legnyilvánvalóbb holdja. A Laita instabil pályán kering és 200 éven belül a felszínbe csapódva katasztrófa és kihalási eseményt idéz majd elő. Hát igen, tehát egy hosszú távú ingatlan hitel felvétele nem biztos, hogy eredményhoz fog vezetni, mikor oda van írva a kisbetű, hogy amúgy időben tessék visszafizetni, mert a hold bele fog csapódni az ingatlanjába. Időben adjon tovább rajta. Emiatt a bolygón nincs tere a hosszú távú befektetésnek, a legjövedelmezőbb üzletet a helyi élővilág kiárusítása jelenti. A második ok a bolygón tombol erőszak, a betelepülés első hullám idején a Főniszköd többi világhoz hasonlóan az AI-t is a fellegvár fennhatóság alá tartozott, a kolónia azonban 2133-ban kívánította a függetlenségén. A tanács alig egynapos vita után lemondott a halálra ítélt világról, mert tényleges kormányzata azóta sincs, az AI-t erőforrásait folytonos háborúság zajlik a határvidéki miniállamok között. Az így kialakult veszélyes környezetben minden telepesnek önállóan kell boldogulni a vállalatok fékevesztett mósága, a dudvaként burjánzó helyi milíciák és a rendszeresen felbukkanó get portyázók ellenében. A harcok olyan gyakoriak, hogy történetes során a bolygó már 11 alkalommal változtatott nevet, mindent elmond a fellegvár közönnyéri, hogy a galaxis térképén továbbra is azon a néven szerepel, melyet emberi gyarmatosítóitól kapott a század második felében. Ez szimpatikus bolygó, sosem lehet rajta unatkozni. Hol nem voltunk még? Ott voltunk. A női mosdó. Hol a férfi? Ja, van, jó. Azt, de hát 2024-ben nem játszottak olyan játékot, ahol nincsen női meg férfi mosdó, baszki. Hát lelövik a streamet. Nem lehet. Access to life support is restricted. The port observation deck is closed until needed. Oh, she's a cutie. How old? Ó, köszönöm szépen. Én? Haha, 36 csak. Jaj, nem rólam. Ja, olyan izék az emberek. Percnyi örömöt sem adnak. Hát igen, a legénységi szállás azért nem éppen egy kapitány szállás. Valamit lehetett
kommunikál. Legény. Ja, csak az ajtó. Hát ők nem beszédesek. Akkor egyen lejjebb nem. Ja nem, Miranda. Jó van, na. Eszembe jutott Miranda. Az igen. Ez se éppen a legénységi szállás. Ez igen. Ez igen. Csókolom. Commander, what can I do for you? Do you have a minute, Miranda? No doubt you've got a lot of questions. Cerberus isn't as evil as most people believe. If I can help allay any of your concerns, I'd be happy to do so. So, what would you like to know? Mindent. I know what we're doing here, but what's Cerberus's long-term goal? The advancement of the human race. Nothing more, nothing less. The Solarians have the Special Tasks Group. The Asari have their legendary commandos for stealth and recon operations. Cerberus is humanity's answer to those organizations. But those organizations are regulated by governments. Who keeps Cerberus in check? Nobody. We're privately funded and our backers trust the elusive man to make the right decisions. But he's very clear about our goals. Protect humanity and serve its advancement. Are you military or political? Or both? Cerberus has several divisions. Political, military, scientific, but we're all working towards the same goal. The teams you encountered before your accident were mostly part of our military division. But not all Cerberus operations use the same protocols. We try not to get bogged down in bureaucracy or formality. What kind of resources does Cerberus have? We're very well funded, though I doubt anyone other than the elusive man knows exactly how well. But our resources aren't unlimited. Reviving you and rebuilding the Normandy was a significant investment, and a significant risk. We're all hoping you can do the impossible, Shepard. No pressure. Oda nézzetek, 4 monitorral nyomja ő is. El vagyok maradva. What can you tell me about the elusive man? Not much that you don't already know. Even I don't have access to most of his background. And you've seen more of him than most ever do. It's rare for him to become directly involved in missions, but you're something special. Whatever else people might say about him, I can assure you he's got humanity's best interests at heart. That includes you and me. How can you be sure of that if you know so little about him? I didn't get to where I am without knowing how to gauge people's motives and ambitions, even from brief encounters. He's no saint, and he'd be the first to admit it. But he is committed. Humanity couldn't have a better... Igen, ez az a szó, hogy bármit. Így van a bármit. Na, erről van szó. Tell me about yourself, Miranda. Oh, I guess that's fair. I've spent the last 2 years learning everything there is to know about you. Well, you should probably know that I've had extensive genetic modification. Not my decision, but I make the most of it. It's one of the reasons the elusive man handpicked me. I'm very good at just about anything I choose to do. Génmódosított. Látjátok? Finomítottak rajta, most már így hívják a cickornövelést a jövőben. De nem kis génmódosítás itt meg ott. Ez most így ilyen összefoglaló csomagnévben hívják az ilyen szépészeti beavatkozásokat a csajoknál. You certainly don't lack for confidence. It's just a fact. My reflexes, my strength, even my looks, they're all designed to give me an edge. Én. Ott van. No point in hiding from it. It's the reason I'm trusted to oversee the most dangerous, risky, and technically demanding operations Cerberus undertakes. And it's why I was assigned to you. It's my job to make sure you succeed, Shepard. Igen, ez a szép és veszélyes. What level of genetic modification are we talking about? It's very thorough. Physically, I'm superior in many ways. I heal quickly, and I'll likely live half again as long as the average human. My biotic abilities are also very advanced. For a human. Add to that some of the best training and education money can buy, and, well, it's pretty impressive, really. It sounds like you were designed to be perfect. Maybe, but I'm not. I'm still human, Shepard. I make mistakes like everyone else. And when I do, the consequences are severe. Everyone expects a lot from someone with my abilities. Thanks for the information, Miranda. I'll talk to you later. Of course, Commander. Whatever you need. Ezt a mondatot mindig szeretem hallani. Jó, hát akkor már csak egy szint van, ami más, mint a többi. Az valószínűleg a gépház lesz.
van két emberke. Ezt gondolom ugyanaz a lépcső mindkét oldalról. Itt jelenleg nincs senki. What's this area of the ship? This is main engineering, which contains the ship's main fusion plant and Mass Effect core. Szép dög. You came all the way down here to see us? You're speaking to our commanding officer. I'm touring the ship, getting to know my crew. I'm Engineer Ken Donnelly, handling the power control systems. This is Gabby. That's Engineer Gabriella Daniels, actually. I'm responsible for the propulsion systems. What can we do for you, Commander? Are you set up okay down here? We can't complain. I just wish it didn't take so long to calibrate the FBA arrays. Kenneth, you're complaining. What kind of problems are you having? When they upgraded the Normandy design, they got a bit sloppy with the FBA couplings. I won't bore you with the tech, but there is an array of attenuators in the primary power transfer system that channels the field bleed. Kenneth, you're boring the commander with tech. In short, if we had T6 FBA couplings installed, it'd save us a lot of maintenance time each day. Why isn't something like that already installed? It's probably just a design oversight. Efficiency isn't affected, it's a maintenance issue. Also, the T6 model can be hard to find. Nash and Stellar Dynamics discontinued them. We could probably find used ones in the Omega markets, but we have no time for shore leave. Mari, hozok. Where'd you receive your training? Both Gabby and I started in the Alliance, serving on the SSV Perugia. She flew in the first wave at the Battle of the Citadel. We saw Sovereign firsthand. Why did you leave the Perugia? After you died, Anderson lost political clout. The Council backslid on the Reaper menace. They discounted Sovereign as an isolated threat, as a single... Which was bullshit. They said your warnings of a greater danger were mistaken or delusional. We lost respect for Alliance leadership. We need to fight the real enemy, and only Cerberus seemed to be doing that. How did you wind up with Cerberus, Ken? Once you were gone, the Alliance brass descended like vultures, tearing apart everything you'd said. I was very public with my defense for you. I didn't hold back. That's an understatement. If Kenneth wasn't such a talented engineer, they'd have court-martialed him for insubordination. But it got me noticed by the elusive man. He made an offer, and here I am. So why did you join, Gabby? Kenneth and I have been partners in crime since we graduated from Tech Academy. When he got the Cerberus offer, I insisted that it include me. They'd fall apart without me. Thanks, Mum. Also, I love engines, and the Normandy is state-of-the-art. When I got the opportunity to work on her, I had to jump. What do you think about Cerberus? Actually, we don't know much about the organization other than the Normandy team. We know our mission and who's in charge. We're off to kick the collectors right in their daddy bags. That's enough for me. Carry on. Will do, Commander. És akkor elméletileg ők egyként beszéltek. Aha, igen. What can we do for you, Commander? Carry on. Will do, Commander. Jó. I'm amazed. Beszéltünk mindenkivel. Ugye új csatlakozókat kell hozni. Illetve... The Systems Alliance UT-47 drop shuttle landing craft holds 12 soldiers in a cramped, uncomfortable cargo bay and 2 more in the cockpit. Officially named the Kodiak, the drop shuttle is better known to Alliance Marines as the Combat Cockroach due to its appearance and durability. The vehicle's robust environmental sealant technology exposes few vulnerable parts to the elements. First tested in the sulfuric acid clouds and extreme temperatures of Venus, the Kodiak can land in hard vacuum, high pressure, and temperatures from near absolute zero to over 900 degrees Celsius. A true contragravitic vehicle, the Kodiak's substantial Element Zero core
allows flight by entirely countering the vehicle's mass. Its small thrusters are for directional control only. So if the mass effect field fails, the vehicle becomes a proverbial 3 million credit coffin. The unarmed shuttle forgoes weaponry space for active masking, electronic countermeasures, and a robust kinetic barrier system, ideal for dropping troops undetected. Köszönjük szépen! Készen vagyunk. Beszéltünk mindenkivel. Úgyhogy irány a hadműveleti központ. És menjünk az első küldetésünkre. Nézzük meg az új galaxis térképünket. Kösz, Kelly! Melyik? Ez. Bankár. Üdvözlöm, Shepard parancsnok, köszönjük, hogy beküldte a frissített orvosi dokumentumot, a státusz szerződetlen elhunytról élőre módosult. Mióta levontuk az ügy lezárásra szükséges szerény adminisztrációs díjakat, későbbi állapotváltozásokat és a fiúk újra aktiválása után az ön feladató egyenlege 100 000 kredit. Köszönjük, hogy a felemelkedés pénzügyi szolgáltatásokat választotta, örömmel várjuk a további működéstől. Legnagyobb vagyonát védi, megtadjuk az önigényen a megfelelő életbiztosítási idejeket, és ezzel válaszol ingyen sállja neked ma. Hoppá, hát kész, hát az életbiztosítás. Köszkáli. Jól néz ki a kettőnek ez a kinézete ilyenkor. És ugye a járgánnyal tudunk körbenézni, tehát nem úgy van, hogy csak így kattintgatok jobbra-balra, de így tudunk körbenézni. És akkor most ebben a sásrabik rendszerben vagyunk. Ugye az Omagán találjuk Arkangyalt, a professzort, meg a veteránunkat. Ugye ez egy üzemanyagtöltőállomás. Omega 4 relé, tömegrelé. Ugye itt, ha jól tudom, ilyenkor nem fogy az üzemanyagunk, hanem kint fogy az üzemanyag, amikor a bolygó között ugrálgatunk. Ott a Fatál rendszer van, ott a Normandia becsapódási helyát, azzal fogunk kezdeni tiszteletből. De megnézzük ezeket a bolygókat. És akkor újfajta szkennelési megoldásunk is van. Nem kell kimondottan lemenni a bolygóra meg minden, hanem ugye van 10 szondánk, ott mutatja, hogy 0. elem, iridium, platina, meg paládium, és akkor nyomva tartva a jobb egeret egy ilyen felmérést tudunk csinálni, és látjuk jobb oldalt, hogy mennyire üt ki a jel. Launching probe. In research projects, iridium is used to upgrade heavy weapons, submachine guns, and assault rifles. Probe away. In research projects, platinum is used to upgrade sniper rifles, shotguns, and medical equipment. Launching probe. Probe launched. Launching probe.
Probe launched. És így kiszedve minden. Hoppá. Úgy ez nem így kéne kijönni majd a bolygóról. Launching probe. In research projects, palladium is used to upgrade heavy pistols, armor, and cybernetics. Probe launched. Launching probe. Launching probe. Ja, kimerültünk. Launching probe. Még mindig átlagos. Elég sok minden van rajta akkor. Probe away. Most lett szegény. Probe away. Probe away. Lövünk oda is egyet. Probe launched. Az elég soknak tűnik. Probe launched. Azaz. %80 megvan, ami azt jelenti, hogy talán még van valami bolygó. Ja, hát az Omega. Ja, nem, ott egy kis bolygó, figyelitek? A Pindur, ami Bindur. Gazdag. A jó tolja. Már körbe is szondázgatjuk. Megfolyatjuk vele a szondán.
Launching probe. Probe launched. Probe away. Probe launched. Launching probe. Hát én azért lövök oda egyet. Probe launched. Launching probe. Szétlőjük a bolygót. Probe launched. Probe launched. Probe away. Probe launched. Ez is megvan. Oké. Tankolunk. Öt szondát tudok venni, úgy látom, egy kattintásból, úgyhogy nem veszünk mindig 30-at, mert többi pénzt gondolom elveszik. Jó, hát nyilván úgy stílusos, hogy akkor először tiszteletűt tesszük a Normandi SR1-nél, úgyhogy megyünk a Zamada rendszerbe. Jó, nincs feladatunk. Annyira sok nincs. Az meg ott zuhant le. Igen, és egy picit emlékszem már, jönnek vissza az emlékek, picit hamarabb kell abba hagyni a gázadást a hajóval, olyan mint a modern autók, hogy picit még rácsúszik. Na, sokat repkedtem meg minden, menjünk egy picit bolygóra. Hát itt ugye egy dolgot keresünk. Nyilván a Normandiát. Probe launched. Launching probe. Launching probe. Probe away.
Probe away. Something on our sensors. Igen, ez a Normandia helye. Letapogatás megerősíti az SSV Normandy, roncsa a bolygó felszínen hever. Életélek és mechanikai aktivitás nem észlelhető, biztonságos leszállója azonosítva a törmelékmezőben. Mindjárt végig szkenneljük és akkor leszállunk hozzá. Probe away. Launching probe. Launching probe. Launching probe. Probe launched. Probe launched. Probe away. Probe away. Probe launched. Probe launched. Launching probe. Jó, és akkor... Azt hiszem jelzi valamelyikkel a Normandia helyét. Jó lenne leszállni. Na várjatok, azt valamivel elő kell csalogatni. Ja, itt van. Igen, ha visszalépek, akkor adja be leszállást. Csóri hajó.
Valamiért itt az emlékművet nem engedte. Csak fogja engedni. Nem tudom lerakni. Halló? Feltételezem, átállíthattam valamilyen gombot, ami nem tetszik neki? Gondolom igen. Tudnám, hogy mi. No, ezt majd visszajövünk. Megnézem. Vagy gyorsan visszaállítom a... Visszaállítom majd az irányítást, és akkor gyerítem. Sem engedi. Vagy lehet, hogy... Ó, Ashley. Lehet, hogy a fegyver kéne a kezembe hozzá? Megnézem. Alexei Dubanski. Miért nem akarja? Monika Legulaski. Ordal La Flame. Emerson. Ott a Mékó. Guillermin Barrett. Crosby Silas. RVJ Gladstone. Ó, a csillagtérképes cucc. Ja. Edison Chase. Igen, ezt Presley mondta az elején, hogy nagyon nem értett egyet azzal, hogy idegeneket hoztunk, de utána megbékélt ezzel.
a sisakunk, az N7-es sisakunk. Csemin Bakari. De van valami cucc egyébként talán, hogy ki lehetne lőni? Nem. Mandir Rahman. Caroline Granado. Robert Falava. És akkor most kezdődik a kincskereső kisködmön. 15 darabot eléggé lightosan meg lehetett találni. A maradék 5 az hova a retekbe lett. Ott hátul lehet, nem voltam még. Bár szerintem de voltam. Annyi szerencse van, hogy világít egy picikét, meg mutatja messziről, de jobban körültekintőnek kell lennem. Mert ezek szerint szépen el van dugva a maradék 1, 2, 3, 4. Értem, miért nem engedi lehelyezni. Erre volt valami megoldás, azt hiszem korábban is, majd megnézzük neten, hogyha megtaláltam a maradékot. Mert ez azt hiszem az, hogyha belenyúlsz az irányításba, akkor onnantól kezdve nem fogja engedni. Aha, azonosító, ott maradt egy. Talita Draven. Ók, nem voltunk, nem. Azt hittem, hogy voltunk itt benn pedig. Akkor nem jöttünk be. Igen, kicsit összekevertem a létfenntartással akkor is, de nem jöttünk be. Itt körbenéztem, itt volt egy a sarkán ennek a kis cuccnak. Ott fenn is körbenéztem, de tudtunk vele még egy kört.
Láda mögött eldugva vagy valami. Ott is van valami. Ezt fölvettük vajon? Igen, ezt fölvettem. Aha. Ja, az adattároló lesz itt benn. Az meg volt. Nus, nekem ez itt még azért. Túl nagy a terület, hogy ne legyen felvehető holmi. Még 4 hiányzik. Az azért elég sok ahhoz képest, hogy bejártam az egész területet. Nem mondom, hogy nem lehetett így könnyen túljárni az eszemen, de én alaposnak ismertem meg magamat. Ezek szerint nem eléggé. Ura! Arra nem lehet tovább menni. Ugye a maradék 3, ami hiányzik, az az emlékmű lehelyezés lenne. Mert nem találok mást. És ugye 3 helyen lehet emlékművet lerakni, és pont annyi hiányzik. Úgyhogy mindjárt nézem, hogy mi itt a megoldás. De én úgy emlékszem, hogy vissza kell defaultra rakni az irányítást, és akkor engedi lerakni. Valamiért bezavar ilyenkor. Ó, az a millieteknek a gombja is. Aha, akkor lehet, hogy meg is van a megoldás. Na nézzük csak. Aha, igen. Igen. Mert külön van egy F gomba játékba, ami a Normandiára való visszatérésre utal. És így jó lesz.
Igen, és akkor a másik kettő az... Az egyik az ott bal oldalt hátul van, azt tudom. Ezért nem tudom itt az egyikét, hogy az hol van. De azt hiszem itt az egyik kabin. Ott szembe. Nem. Az egyik az itt van szembe, azt tudom. És kellett volna lennie. Jó vagyok, jó tolom. Jó, akkor átfutunk még egyszer az egészen. Kihagy az emlékezetem. Annyira utálom, hogy csak akkor tud fölmenni ilyen cuccokon, hogyha elő van véve a fegyverzet. Tehát ilyenkor úgy tud fölmenni, hogy legugolsz és felugrik. Ez egy nagyon rossz mechanika. Ez egy elég szar mechanika, amit beépítettek. Ezt azt hiszem a 3-ra megcsinálták. És korrektül. Annyival jobb, hogyha a fegyver elő van véve, hogy gyorsabban mozog a karakter alapba. Van neki egy ilyen szép nyugis járása is, de hát ebben a játékban nem szükséges. Most neki átszopatni a játék, hogy most akkor se találom meg azt a 2 darab helyet. Hát láttatok már ilyet? 4-szer körbeszaladtam, 4-szer kiírta. Most, hogy tudom melyik gombbal van, vagy hogy mi volt itt a trükk ugye annak idején, most nem. Most nem megy. Vagy akkor lehet, hogy tényleg csak oda kellett lerakni. Viszont... ész lenne a fel... Várjátok csak. Nem, azért mondom, hogy kell még. Szóval valószínűleg azért nem írja akkor ki, mert megtaláltam a helyét, akkor csak ezt egy helyre kellett lerakni. De viszont akkor még nem találtam meg az összes embernek a cuccán. Bakker. Akkor ezért nem írja ki. Nem én voltam a hülye. Csak nem írja ki. De hol a retegben? Állsz már föl. Kösz. Hol a retegben vesztettem el egy-két jelet. Ezeket is fölvettem. Szar. Azt hiszem 2 hiányzik. És ide se tudok fölmenni. Az az érdekes, hogy ugye jelölnie kéne, mert jó messziről a jelet. Hol a retegben van? Az a 2. Mondom, hogy lehet, hogy az lesz itt a lényeg, hogy a ládákban van.
Mentünk egyet, miatt felrobbanok. És igen. Igen. A ládákban van. És még 2 ilyen láda van. Egy ott, pedig a másik oldalon fönt. Ott. Grico Marcus. Itt van még egy, ja, meg ott egy még akkor. Amina Weberi. És ott az utolsó. Carton Tax. Kész. Meg is adta a küldetést, mehetünk. Ugye azért nem akartam szétütni, mert mondom, olyan szinten örülök neki, hogy nagyon ködösek már az emlékeim a Mass Effect 2-ről meg a 3-ról, mert ugye ezek a törött izék, ezek azt hiszem úgy tudom, hogy robbanhatnak is azért, szóval... Nem szívesen ütöttem volna csak úgy szét. Király. Anja! Szia, Anja! Probe launched. Launching probe. Probe away. Probe launched. Launching probe. Probe away. Probe launched. Probe launched. El kell mennünk föltankolni.
Annyiban ügyesebben csinálták meg itt a második részben már, hogy nem kell kimondottan bemászkálni a bolygóra minden, lehet látni, hogy ugye mennyire van fölfedezve. Nem kell szórakozni vele. Kimaxoltuk? Ki? Leszállás. Ja, ez a Normandia volt. Tényleg, azt viszont letapogattuk. Enganát viszont még nem. Launching probe. Probe launched. Probe away. In research projects, Element Zero is used for bioamp and omni-tool upgrades, which allow squad members who have biotic and tech powers to be much more effective. Probe away. Probe launched. Probe away. Launching probe. Launching probe. Probe away. Probe launched. Probe launched. Probe away. Launching probe. Launching probe. Launching probe. Probe launched. Probe launched. Probe away. Launching probe. Az igen, ezt szépen szét kellett lőni. De valaminek lennie kell, ez csak 60%. Ja, ott van. Ott a kis bolygó.
Probe launched. Probe launched. Launching probe. Probe launched. Launching probe. Probe launched. Launching probe. Launching probe. Megint elfogyott a szonda. Vissza kell repülni érte. Hát ugye ebben most így van megoldva itt a mini játékozás, hogy üzemanyagért megyünk, visszajövünk, üzemanyagért megyünk, visszamegyünk. Most lehet mondani, hogy ez is idegesítő egy picikét, de hát hozzárak a játékhoz legalább. Mindig egy picit más minden rész. Most ha ugyanazt kéne csinálnunk, akkor meg ugye az lenne a fő probléma. Launching probe. Probe away. Probe launched. A szegényig egész könnyű megtalálni a dolgokat. A szegény után azért már ott izgalmasabb a dolog, mert olyan kiugró nagy jeleket nem lehet találni. És ugye ezekre ellövöldözi az ember. Probe away. Probe launched. Ó, figyelitek! Hogy elbújt a kis takkan. Hogy takkanna meg. Hát nem láttam. Szépen elbújt. Probe launched. Launching probe. Probe launched.
Probe launched. Probe launched. Launching probe. Probe away. Launching probe. Elfogyott. És meg is van 100%-ra. Jó, és akkor beszervezzük a professzort meg ilyeneket, úgyhogy megyünk a Sarabik rendszerbe vissza. Tankolunk meg ilyesmi. Megyünk az Omegára. Rég kitermelt fém aszteroida kérgében épült ki, és több ezer éves számít a bűnözők, terroristák és békétlenek paradicsomának. Jó lesz. Olykor századokra lakatlanná vált, de a törvényen kívüliek egymást követő hullámai újra meg újra benépesítették. Az állomás eredeti elegánsan megtervezett burkolata mostanra számos faj ötletszerű bővítő munkák nyomát viseli magán. Az Omegának nincs se központi kormányzata, se másféle egyesítő erővel bíró vezetése, és senki sem tudja megmondani, volt-e valaha is. 7,8 millió fő lakja. Azt a rohadt. Vajon mi legyen a csapatom? Welcome to Omega. You're new here, aren't you? I can always tell. Allow me to... Oh, hello, Mocklin. I was just... Leave, Vargot. Now. Of course, Mocklin. Whatever she wants. Blasted scavengers. Welcome to Omega, Shepard. You know who I am? Of course. We had you tagged the moment you entered the Terminus systems. You're not as subtle as you think. Arya wants to know what brings a dead Spectre to Omega. I suggest you go to Afterlife now and present yourself. Cut the attitude. I'm not here to cause problems for Omega. Things explode around you, Shepard. You can't blame Arya for keeping an eye on you. Afterlife now. Értettem. Ilyen kedvesek itt. Quarantine warnings about the slums where Dr. Morton Solus runs the clinic. Anticipate resistance at the transport station. I have also accessed messages between mercenary groups regarding plans to deal with the Archangel. There's a recruiting station at Afterlife that may have information on him. Tök jó. Csí, baszki. Igen, kicsit fejlődött a térkép is, azt kell, hogy mondjam. Itt van Arya, a zsoldos toborzó, túlvilág felső, túlvilág bejárat, szállítási depó, apartmanok, Harotáruháza, Omega piac, Ken bontója, túlvilág VIP részleg, túlvilág alsó szint. Egymás mellé rakták a kettőt. Tök jó.
Menj siklovar a karanténzónába. Jó, meglátogatjuk majd azt is. Please. Shut it. Please. You have to help me. No one said you could talk, jackass. You Zaid Masani? Yeah, that's me. You must be Commander Shepard. Hey, we have a galaxy to save. Hát igazi szép fiú. I assume you've been briefed? I've done my homework. Cerberus sent me everything I needed to know. My contacts told me we're picking up one man, not two. Batarian delinquent. Pissed off someone rich enough to hire me to go after him. And for my bring him in alive rates even. Please. I didn't do it. I said shut it. Tried to lead me on a chase all over the systems. He should have known better. These people always run to Omega. What's gonna happen to him? I'm gonna turn him in for the bounty. Don't much care what happens after that. What's your relationship with Cerberus? Easy. Cerberus is paying me a lot of money to help you on your mission. That's the long and short. Not many mercs would take a suicide mission for the pay. Most mercs don't get an offer like the one Cerberus sent me. This mission doesn't sound like good business, but your elusive man can move a lot of credits. Good to have you, Zaid. We have a lot to do. That's what they tell me. I assume the elusive man told you about our arrangement. No. I guess he decided to leave that information out of the dossier. Good thing I asked. Picked up a mission a little while back, just before I signed on with Cerberus. Thought you might be interested. You heard the name Vito Santiago? He's the head of the Blue Suns. Runs the whole organization. Seems he recently captured an Eldfell Ashland refinery on Zoya and is using their workers for slave labor. The company wants it dealt with. I'll make sure we get that done. Good. Get it out of the way so we can concentrate on being big goddamn heroes. I better turn this thing in before it starts to stink. I'll be locked and loaded next time you're ready to get some killing done. Csupa szívember. Kaptunk ilyen dossziékat emberekről. Jó, csak 2 van. Beszéljünk Ariával. Vagy a Zoriára. Zoria bolygó. Legyen nálad fegyver és antihisztamin. Tanácsolják az úti kalauzok azoknak, akik a buja dzsungelvilágra látogatnak. A 2160-mal kolonizált Zoria trópus és mérsékelt övi zónájában gazdagon tenyésznek a növények és a gombák, a levegőt szinte átítatják a pólenek és a spórák, melyek közt halálosak is szép számmal akadnak. Felszínen szétszórt települések lakói égetésre és tarvágásra igyekeznek a beépítető területeket növelni, az ősállapotú spórákkal leginkább szennyezett vidékeken csak a vorhák élnek meg. Az ökológiai szabályozás engedékenysége miatt virágzik a bányászat és a környezetszennyező ipari tevékenység. A bolygó jóval több lakható területtel rendelkezik a jelenleg kihasználtnál. Zoria a Kéknapok zsoldos kompánia központja, a helyi közbiztonságért, illetve annak hiányáért is ez a szervezet felelős. A napok úgy szóval korlátlan befolyással bírnak a zóriai törvényhozás és gazdaság összes szintjén, külső befektetőknek esélyük sincs labdába rúgni mellettük. A települések majd mindegyikén van dobozóirodájuk, a legtöbb helyen kiképzőtáborok is. A Zoria, a kalózkodás, a drogkereskedelem és a bűnfészke, a céges és a politikai erőszak mindennapos. Jó hangzik, mehetünk! Originally an asteroid rich in element 0, Omega was briefly mined by the Protheans, who eventually abandoned it due to its thick, impenetrable crust. Thousands of years later, nature did what even the Protheans could not.
A collision with another asteroid broke Omega in half, exposing its trove of Element Zero for easy mining. A rush ensued as corporations and private individuals tried to strike it rich on Omega, and thieves and outlaws followed in their wake. As space became tight, construction of processing facilities extended vertically from the asteroid, creating Omega's jellyfish-like silhouette. To prevent future collisions, the station is ringed with enormous mass-effect field generators that redirect incoming debris. Today, Omega is a major hub of narcotics, weapons, and EZO trafficking, without even a pretense of civilian government or military control. Only mercenary groups have been able to instill a limited order. The most ruthless is an Asari syndicate run by the notorious Arya Talok. Zsoldos csapatok voltak képesek egyfajta korlátozott rend kikényszerítésére, közülük a legkegyetlenebb egy aszári szindikátus, melyet a hírhedt Arya Talok vezet. Az igen! Hoppá! Szia Arya! Az derék! Omega, what a piss hole. At least it keeps you on your toes. I've had to come here on business before. I feel like I need a shower afterward, in addition to normal decontamination. Apartment, lower section. Hát menjünk akkor. Ezek szerint Aryával találkozunk. Na. Come on, let me in. Arya's expecting me. Go on now. Micsoda? Hát diszkó. Kész, ennyi. Arya megtalálta a legjobbat. Diszkót tart fenn. Kész. Ennyi. Így kell élni. Klub tulajdonos lett Aryából. Mondom én, oda néz. Ott is van. Oda néz. That's close enough. Stand still. If you're looking for weapons, you're not doing a very good job. Be too careful with dead specters. That could be anyone wearing your face. I was told you're the person to talk to if I have questions. They're clean. Depends on the questions. You run Omega? I am Omega. Ez az. Ez az. But you need more. Everyone needs more something, and they all come to me. I'm the boss, CEO, queen, if you're feeling dramatic. It doesn't matter. Omega has no titled ruler and only one rule. Don't fuck with Arya. Ez az. I like it. Easy to remember. If you forget, someone will remind you. And then I toss your sorry ass out the nearest airlock. So, what can I do for you?
I'm trying to track down Archangel. You and half of Omega. You want him dead too? Why is everyone after him? He thinks he's fighting on the side of good. There is no good side to Omega. Everything he does pisses someone off. It's catching up to him. Just the kind of guy I'm looking for. Really? Well, aren't you interesting? You're gonna make some enemies teaming up with Archangel. That's assuming you can get to him. He's in a bit of trouble right now. What kind of trouble? The local merc groups have joined forces to take him down. They've got him cornered, but it sounds like they're having trouble finishing him off. They've started hiring anybody with a gun to help them. Sounds like that might be our ticket in. They're using a private room for recruiting. Just over there. I'm sure they'll sign you up. What can you tell me about Archangel? Not as much as I'd like. He showed up here several months ago and started causing all sorts of problems. If you make your own laws, which everyone here does, he makes life difficult. He's reckless and idealistic. But he seems to know enough to stay clear of me. Which merc groups are after Archangel? Blue Suns, Eclipse, Blood Pack. They're Omega's major players. Unless they're at war, you'll never see them together. But one thing they hate more than each other is Archangel. I appreciate the help. See if you still feel that way when the mercs realize you're here to help him. I'm looking for Morden Solus. Do you know where I can find him? The Solarian doctor? Last I heard, he was trying to help plague victims in the quarantine zone. I always liked Morden. He's as likely to heal you as he is to shoot you. What can you tell me about him? Used to be part of the Solarian Special Tasks Group. He's brilliant and dangerous. Just don't get him talking. He never shuts up. If you really need to find him, take a shuttle to the quarantine zone. No guarantee they'll let you in, of course. So you must know what's what on Omega. Everything that's worth knowing. I don't usually give it out freely. Information is power. Mundane things you can find yourself. Take a walk in a back alley or buy one of the mercs a drink. Better yet, talk to the entertainers. They give great tours. Just don't waste my time. Tell me how you got set up here. That's as privileged as information gets. I have many friends and enemies I keep at varying distances. I don't count you among either. We'll see how useful you prove. Short answer, mind your own damn business. One scan and we're straight to business. People are usually more concerned about who I am. Your death was downplayed, but hardly what I call a secret. I had to make sure it was really you. You could have been anyone, anything. Whatever you need will come out on its own. I'm curious, but Omega doesn't really care about you. Maybe I'll come back later. Maybe I'll be here. Jó. Oké. Én is örültem, Aria. Karanténzónába kell mennünk. Csoldosnak kell jelentkeznünk. És egyelőre ennyi. És veszünk egy üveg brandyt Chuckwass néninek. Nem iszunk. De valahol ott van. Ez az. I hear you're recruiting. Why don't you step inside? You'll get paid when the job's done, just like everyone else. Who's next? Well, aren't you sweet? You're in the wrong place, honey. Strippers' quarters are that way. Wow, not even a smile. So you're here to fight then?
Nem leszek bunkó. Sure, if this is the place to go after Archangel. This is the place. Standard fee is 500 credits each. You get paid when the job's done. If you die, your friends don't collect your share. You'll need your own weapons and armor. Looks like you got that covered. And no, this does not make you a member of the Blue Suns, Eclipse, or the Blood Pack. You are a freelancer, period. Any questions? Why are the mercs working together to take down Archangel? You haven't been on Omega long, huh? He does everything he can to screw with us. Shipments go missing, operations are compromised. Every month it gets worse. Tarek and the other bosses are tired of losing credits. And men. Is he a heavy hitter? How many merc bosses are involved in this attack? Yeah, Tarek runs the Blue Suns, but all three bosses are overseeing the operation. Jarrett's leading the Eclipse and Garm's the head of the Blood Pack. Tarek's in charge, but the others would never say that. I'm surprised they're in on this at all, but I guess getting rid of Archangel is worth it. What do we do once we're there? How do we get to Archangel? The mercs will tell you when you get there. Last I heard, they were putting the freelancers into scouting groups. They attack in waves to distract Archangel while we try to get past his defenses. So we're just fodder for his bullets? If you don't like it, don't sign up. But if you do your job right, it's easy credits. Besides, what are the odds he can kill all of you? Seems like a lot of trouble for just one guy. You had a whole team, but we've dealt with them. Now he's just one guy. But he's got the advantage. It's his base of operations and he knows we're coming. He's planned for an attack like this. We've lost a lot of men trying to get to him already. It's gonna be tough to get to him. Like chasing a Vorch out of the sewer pipes. But that's why we're recruiting. If we just keep throwing fighters at him, we'll get him eventually. Where's the attack taking place? Archangel's base of operations. He's been hiding right under our noses. I can't tell you exactly where you're going, but we'll get you there. Where do we go? Just head over to the transport depot outside the club. One of our boys will take you from there. Send in the next one. Hey, is this where I sign up? You look a little young to be freelancing as a merc. I'm old enough. I grew up on Omega. I know how to use a gun. So does Archangel. I can handle myself. Besides, I just spent 50 credits on this pistol and I want to use it. Get your money back. Hey, Woody! Trust me, kid. You'll thank me later. Oké. Elmegyünk le az alsóbb szinteket, megnézzük ott mi újság. Egy táncot, srácok, de csak egy rövidet. Nem érünk rá, szolgálatban tilos a alapás. So, either of you ever been to the Citadel? Shepard? I heard you were dead. I had a party and everything. No hard feelings, though, huh? No, really. Thanks for taking the time to chase a small-time crook off the Citadel so I could squat in the shithole for years. Tényleg, őt üldöztük ki a másik klubból. And if you leave the straight and narrow, I'll be there to follow up. Right, because you don't have planets to save and bigger shit like that.
Nothing better to do than keep me down. Goddamn saviors of the galaxy, messing with a man's living. Tényleg? Ez mi? Don't act like you know. Just plan for the funeral normally. No, you said he had close family. They'll just want revenge. Kill the family first. Then he'll get angry and come at you stupid. And then you kill him. I don't think I know you, human. I'm the Patriarch. Aria's Patriarch. What do you want? What do you know about Aria? A few centuries ago, Omega was my rock. When Aria arrived, she had nothing but the clothes on her back. I thought she was another dancer. She killed half my men and convinced the rest that she could run this place better than I did. She came for me here in this bar. We tore this place apart. She crushed one of my hearts, shattered half the bones in my body, and left me alive. What made her decide to leave you alive? No, she doesn't destroy what she can use. She said I could have all my old comforts if I served as her advisor. I knew how things worked. I knew who to lean on, who to smack down, who to smile at. And everyone who respected me saw me beaten, broken. They knew that as strong as I'd been, she was stronger. A Krogan as old as you must have some great stories. I killed a lot of people, lived well, and was beaten by a small Asari who keeps me around as an example. My time is done. Anyone I killed is long forgotten. The stories are Aria's now. Why do they call you Patriarch? It's like an Asari matriarch, only male. It was Aria's little joke. After she took me down, she let me live. Kept me around as an advisor and a trophy. I should be going. Aha! Értem. És ez itt mi? Ez biztos a VIP részleg. I don't know a Captain Gavorn. Why would I tell him anything? Not trust you. Tell Gavorn we know his tricks. We not kill anyone today. There seem to be a lot of Vorcha on Omega. Go away. Talk too much. Gavorn's thugs get no more. We leave. Good talking to you. No more talk. We know Gavorn's tricks. We leave. Én értem. This place. How can these people be left to rot like this? You don't understand or you don't want to? Does it really matter? No. Omega has worked this way for a very long time. No one's changing it now. Eznek a bárnak a főjárója? Ja. És ott lent mi van? Hello there. Might I interest you in some salvage tech? Every credit goes toward a ticket to get me off this forsaken rock. I buy a lot of parts and equipment. Maybe we can make an arrangement. Well, you seem like a decent person.
But you can't breathe a word of it to Harrod. Of course. Then we have a deal. Maybe I'll at least sell something to you. What brought a nice kid like you to Omega? My pilgrimage. What money I had got stolen within a few days, so I decided to sell salvage parts. You can see how that turned out. Harrod's forcing me to sell high, and I can't even afford a ticket off this station. How much do you need to get off Omega? I still need 1,000 credits to pay my way, but I couldn't let you do that. This is my mistake on my pilgrimage. It's my problem. Why does Harrod control your prices? Harrod made me swear not to undercut him, no matter what. He was here first, so it's his right. But no one will buy from me when he's so much cheaper. I can't save enough money for a ticket off the station. Here you go. 1,000 credits. Get out of here. Thank you. With this, I can finally continue on my pilgrimage. I'm going to buy my ticket right now. Thank you again. Mikrofúziós tömb. Most még óvatosan kell nézegetnem ezeket a dolgokat, mert... Ó, ez a hajónkhoz kell. Ezt mindenképp megvesszük. $75,000! Csű, ezek de rohadt drágák. Nagyon-nagyon drágák. És ez hova vezet? Ez kijön szerintem az előcsarnokba. Aha, igen, itt jöttünk. Jó, akkor ezt körbejártuk. Ezt meg gondolom vissza-vissza VIP. Ja nem, ez zárva is van. What do you want? What's behind this door? The VIP section of the club. For those with the right name. Do you want something? I'd like to join the party. This really isn't your kind of place. Afterlife's main floor has lots of drinks and great music. Anyád! Hogy befejezte velem? Bizsergető idegen magazin. Meg kell venni. Fornax magazin meg kell venni. $60,000. Ez nem rossz 4000-ért, ez egész jó áron van, ezt megvesszük. Meg ezt is. Más nem veszünk. Nincs több pénzünk, elfogytunk. Az biztos. Ez lesz a karantén?
Magánlakás, belépni tilos. Planing is pointless, human. There's a plague. Nobody gets... I told you to get lost, lady. The plague has the whole zone quarantined. Nobody gets in. I'm human, you ass. Humans can't get the plague. Now let me get my stuff out before looters get it. This thing affects every other race out there. We're not taking chances. Nobody gets in until the plague has run its course. So you're saying the slums are completely sealed off? Finally, a human that can hear. Yes, that's exactly what I'm saying. You can't keep me out. I'm gonna lose all my stuff. I'm doing you a favor, human. Anybody in the quarantine zone will be dead from the plague or the gangs in a few weeks. There's a Solarian named Morden Solis in the slums. I've got to get in there to find him. The doctor? Yeah, crazy bastard opened a clinic in the district a few months ago. The Blue Suns weren't too happy when he moved in. I hear Morden's trying to deal with the plague. I wish him luck, but the area is still locked down. Our orders are to wait until either the plague or the Blue Suns kill everyone. Then go in and clean up. Listen, you're stuck here till this quarantine's over. That could take weeks. What you really need is to get this problem solved right now. That's what I do. Solve problems. Let me in and I'll get this district straightened out. You think you can fix this? Why not? Quarantine is more to keep infected people in anyway. I'll radio ahead, tell them you're coming in. Wait, you're stopping me, but not them? You son of a bitch. You don't have a grenade launcher, lady. Get lost. Fortunately, humans are immune to the plague. Ó! Lehet kinézetet választani. Srácok, nem tudok mozogni tőletek, az Isten várja meg. Amúgy minden rendben. Jó, hogy is itt nincs is rendes térképünk? Ó, értem. Van némi lőszer, csak nem tudok vele mit kezdeni. Hello! Van bizony. Mennyi lőszer? Good luck in there. Blue Suns and Vorcha shooting anything that moves. Az azt jelenti, hogy már ők is? Nem lehet menteni, ez fasza. Kukucs! Overload deployed. Guess they just left the dead in the streets. Burning corpses. Must be trying to keep the plague from spreading.
Keresd meg az összeillő kódszekvenciákat, keresd meg és válaszd ki a képernyő bal felső sarkában megjelenő szekvencia párját. Kerüld a vörös kódot. Bazd meg. Ez hogyan is kell? Várjál? Ez az? Nem az az. Az az. De nem tudok rányomni. De nem engedett rányomni. Mi a fasz? De miért nem? De... Most nem értem. Nem enged rányomni. Mi? Annak idején egy idő után már profin csináltam, de rá kellett jönnöm, hogy működik. Ez az. De nem értem, miért nem fogadja el. Jó, azt értem, hogy el kell kerülnöm. Az megvan, de ez a cucc, ami kell nekem. Miért nem fogadja el? Ezt nem értem. Mit kéne nyomnom? Balegeret, ilyesmit, semmit nem fogad el. Értem, hogy kerüljem ki. Oké, válasszam ki. Én ezt értem. Ez az. Igen, és nyomom neki, és semmit nem csinál. Nem fogad el semmit. Ez az. Az kéne. Ez is az, és nem fogad el semmit. Ezt nagyon régen... Nem tudok csinálni semmit. Semmi gombot nem fogadja el. Megvan, mit fogad el. Megvan. A futás meg a mindennek a use gombját. Megvan. Kicsit hülyén van megoldva. De sikerült. Igen, mert ugye meg kell szokni, hogy mindenre egy gomb van itt. A Mass Effect 1-ben ugye volt külön gomb, ajtónyitás, interakció, mindenre. Meg kell szokni egy picikét. Ó, ezt meg már ismerem, ezzel nem lesz gond. Looks like he tried to claw his way out. No one wants to die trapped like an animal. Bastards sealed us in this room. Said we're infected. Idiots can't tell the difference between the plague and a simple cough. Nothing to do now but sit tight and wait for them to wise up. Good thing we brought a deck of cards. Nobody's even come by to check on us. Never thought the Blue Suns would turn their backs on me.
Aha, még mielőtt. Aha. Csóri. És ez miért volt jó, hogy ide be tudtunk jönni? Human. Should have guessed. Bad enough you infect us with this plague. Now you lack the decency to even wait until I die before you come to steal my possessions. Is there anything I can do for you? Get away from me, human. Your kind has done too much already. Your plague did this to me. Your feigned pity is the final insult. I need to find Morden's Solus. Humans looking for the human sympathizer. I hope the Vorcha burn Morden and his clinic to the ground. I hope you... I hope... Damn it! Damn you! Hey, stay with me. This won't cure the plague, but it might help a bit. Oh, you helped me. Why? It's what I do. I don't know if I can find a cure for this plague, but I'm gonna try. Your words sound sincere. Maybe it's the fever. But as you said, what have I to lose? What do you wish to know? When I find Morden, I'll tell him about you. If he has a cure, I'll make sure someone gets it to you. Thank you. My time is running short. But at least you have given me a flicker of hope to brighten the darkness of my final hours. I don't want to die. Whatever Morden is, I will risk it if he can reach me. Why are you so convinced humans are behind this outbreak? The plague is too potent to be a naturally occurring virus. Airborne transmission across numerous species, near perfect mortality rate. It had to be created in a lab. And since humans are the only species not affected, there is only one logical conclusion. Aren't the Vorcha immune to the plague? What if they spread the virus so they could take over the district? Vorcha are immune to disease. A human-created plague wouldn't affect them. But if the Vorcha created the plague, why wouldn't it affect humans? Besides, the Vorcha aren't smart enough to make a virus like this. They're scavengers. Sorry, human. You may not want to believe it, but all the evidence points to your species. I need to find Morden's Solus. He has a clinic on the far side of the district. He's taking in refugees, offering to help those infected with the plague. I was afraid to go to him before. He is dangerous, but perhaps he can help. What makes Morden worse than dying from the plague? The Blue Suns tried to press him for protection money. He killed them, stunned them with some kind of toxin, then gunned them down. He's not just a doctor. Doctors don't execute people and display the bodies as a warning. You were talking about Vorcha earlier. Before the quarantine, the Blue Suns controlled this district. But as their numbers fell to the plague, Vorcha moved in. The Blue Suns are fighting to protect their territory. But as the plague spreads, it's only a matter of time until the Vorcha overwhelm them. Aren't the Vorcha immune to the plague? What if they spread the virus so they could... Vorcha, besides, sorry, human. You may not want to believe it, but all the evidence points to your species. I should go. Goodbye, human. In the early 2160s, the
Driven, although they resemble a mammal-reptile cross, the Vorcha have no terrestrial analog. They are humanoid in form, but Vorcha have clusters of non-differentiated neoblast cells, like those of Earth's planarian worms. Damaged Vorcha cells mature into specialized structures to alleviate injury or stress. Transformations include thicker skin following injury, lung adaptation for barely breathable atmospheres, and stronger cardioskeletal muscle under high gravity. Skull capacity and brain size do not change, and Vorcha rarely make more than one somatic overhaul. Vorcha assault each other frequently, causing their young to gain strength, intelligence, and resilience. As a result, Vorcha see inflicting and receiving pain as normal communication. Few Vorcha study professions, in part because their average life expectancy is only 20 years. Because Vorcha can eat and breathe nearly anything, they can live almost anywhere. But racism prevents them from integrating into most societies that dismiss them as vermin. They have few employment options beyond Krogan mercenary bands. Kis szimpatikusak. Igen. Csak így átfutjuk. $127 millió példányban megjelenő havilap. Na, hát azt annak szerintem örülne itt is valami. Az igen. Az igen. A jövő Playboy magazinja. Have a nice trip. Hoppá. Nem ezt a gombot kerestük. Ez most már bonyolultabb ajtó, már időre kell. Csóri. Itt döglött meg. Szép nagy terület, bármikor ránk durranthatnak. Aha.
Incoming. Mount that one. Come on up! There we go. Ó, bassza meg. Ez az. Igen, tehát, hogy önmagában healt se kell törtenem harc közben, mert a pajzsal együtt visszatöltődik az is. Itt kimondottan a medikért csak ahhoz kell, hogyha elesik csapattársam. Ez viszont így jó tudni. Erre nem emlékeztem. Itt vannak az elégedett áldozatok. Fincsi. You're human. When we saw that door open, we thought those Turians had found us. Ever since this plague started, the Blue Suns have been out to get us. They're killing as many people as the disease. Why are the Blue Suns hunting you? We didn't do anything. Pretty much every non-human in the district wants us dead. They think we caused the plague. Humans aren't getting sick, and that's all the evidence they need. God knows how many of us they've already killed. They should be looking at the Vorcha, not us. Ever since the plague hit, they've been taking over Blue Sun's territory. You said the Vorcha moved in just after the plague hit? Right after the district was quarantined. Vorcha are immune to diseases, so they're not getting sick. Not sure where they came from. Never saw many Vorcha around before. Sure seemed like they were ready for this. Only nobody thinks the Vorcha are smart enough to create a virus like this. The Blue Suns need someone else to blame. Like us. You said the Vorcha were taking over Blue Sun's territory? Trying to. The Blue Suns don't go down easy. The plague softened them up, but they still have enough firepower to hold some of their turf. The Turians are getting pushed back. The deeper you go into the district, the more Vorcha you'll see. Unless they see you first. What else can you tell me about the plague? When did it start? The first cases cropped up about 2 weeks ago. Nobody paid much attention until it started to spread. Usually takes about a week to kill you, but it spreads fast. 3 days after the first outbreak, there were over 50 known cases. That's when everyone noticed humans weren't getting sick. Then the quarantine came down and everything went to hell. Any idea how the victims contracted it? Not sure. Probably airborne. Even after the Blue Suns started sealing victims up inside their own apartments, the plague kept spreading. Now they just gun victims down and burn the bodies in the streets.
Doesn't seem to be helping, though. People are dying by the dozens. Tell me more about the Blue Suns. They're a mercenary gang, mostly Turian. Used to run this district. Kept things nice and stable for the most part. As long as you paid your monthly protection fees, everything was cool. Rates were pretty reasonable. For Omega, at least. Then this damn plague hit. Everyone started dying. The Vorcha started moving in. The Blue Suns lost control and the whole district turned into a war zone. I need to find Morden Solus. Oh yeah, him. He's got a clinic on the other side of the district. Heard he's taking in refugees now. Trying to help plague victims. Offering protection from the Suns and the Vorcha. Sure. A doctor with military-grade mechs helping people for free. On Omega, grow up. Sounds like you don't think much of the doctor in his clinic. The Vorcha tried to muscle in. He gunned them down. Just like that. Pop, pop, pop. Didn't even use his mechs. Then the Blue Suns heard he was sheltering humans and they went to burn down the clinic. He killed them too. Then he went inside and got back to work. He's cold. Must be Solarian Special Forces or something. You can't stay trapped in this apartment. If you get to Morden's, you might at least survive until the quarantine ends. Are you nuts? We'd never make it. The streets are crawling with Blue Suns and Vorcha. We don't even have pistols. Besides, I'm not risking my life on a rumor that some Solarian might offer me sanctuary. I know you're scared, but your only hope is to get to Morden's clinic. I'm gonna be under fire from the Blue Suns and the Vorcha, so I can't take you with me. But I promise you this. I'll do what I can to leave a safe path for you to follow me. It's risky, but I think it's your only chance. Okay, you're right. We'll never make it if we stay here. We have to try. We'll wait here for a while and give you time to clear the way. Then we'll head for Morden's clinic, if we're lucky. Maybe we'll meet you there. Tiszta sor. Mentünk egyet. És akkor viszont megyünk ott lefele. Kár, hogy mondom, itt nincs térkép, tök érdekes. This should come in handy. On it. Understood. Na most merre? Aha. Attention right. This will put them down. Night, night. Hát ez kifogyott, a franc egyenisné meg. Melt that one.
Rohadt jó. Baszki! Nagyon sokan vannak, és a kroganok, meg jött rá 2 egységnyi krogan, baszki. Nagyon sokan vannak. Bődületesen sokan. Coming. You got it. Have a nice trip. Tag. Night, night. Azt már meg! Öljétek már meg ezt a szart! Lőjétek már le ezt a szardögöt rólam, csapatom, az... Isten áldjon meg. Jó, hogy tartalak titeket. Nincs ennyi töltényem.
Ez az! Na végre meghalt még egy. Here we go. Easy enough. Move it. Ja, a 4-esre. Ó, bakker. Nem jó. Ez a hülye itt átírt nekem egy-két dolgot. Ezt hogy lehet kiszedni onnan? Na most jó. Going now. Sure thing. Nem hiszem el, bazd meg. Miért nem lőnek az... I've got him. Végre! Fú, Blue Suns have baszki. given up a lot of turf. That doesn't bode well for them. Ez, hogy nem lehet csak így váltani fegyvert, ez egy akkora bullshit dolog, hogy az ami hihetetlen. Váltsd már le a fegyverem! És nem váltja le. Ez hülye. Ez egy óriási bullshit megoldás volt, hogy kivették azt, hogy közvetlen gomb legyen a fegyverekre. Ez egy nagyon nagy hülyeség volt ezt így megcsinálni. Nem engedi átváltani a fegyveremet, érted? Hey, back off. We got here first. Hey, what did I say? We found this stuff. It's ours. Ah, forget it. Nothing but junk in here. This place is worse than the last one. What are you doing in this apartment? Did you kill that Turian? What, the guy on the floor? Nah, the plague took care of him. We're just here to take a full accounting of all his worldly possessions. Stealing from the dead. That's pretty low. What's the big deal? It's not like they're gonna miss anything. We're just showing a little entrepreneurial spirit. The plague doesn't affect humans, so we might as well cash in. Besides, if we don't take this stuff, the Vorcha or Blue Suns will. Better us than them, right? No more looting. Oh, what? You gonna shoot us? This plague won't last forever. When the Blue Suns come back, they won't like you looting in their territory. Yeah, well, maybe they won't find out. It's not like there's any witnesses alive to tell them. Are some dead Turian's trinkets and a handful of credits worth that risk? We just wanted to make a bit of quick cash. But when you put it like that, doesn't sound like such a good idea. Hardly found anything valuable anyway. Yeah, you're probably right. It's not worth it. Do you know a Solarian named Morden Solis? Yeah, I know him. Got a clinic right around the corner. Take plenty of ammo if you go that way. It's crawling with Blue Suns and Vorcha. What else can you tell me about the plague? I don't know. Started about a week ago, I think. Aliens started dying off left and right, and they quarantined the district. Figured we had to look out for ourselves.
Started scoping out some apartments, taking what we could carry. Seemed like a good idea at the time. Guess we didn't really think it through. What do you know about the Vorcha? The Blue Suns used to keep them down. But with all the Suns getting sick, the Vorcha are making a push to take over the district. Don't know who's gonna come out on top. We just want to stay the hell out of the way. Tell me everything you know about Morden Solus. That guy is crazy. He'll patch up a gunshot wound for free, then kick your ass and throw you out when you try to grab a few painkillers. Be honest, man. You kinda had that coming. No way he's just a doctor. No doctor puts down a Blue Sun squad like that. All I know is if you go to his clinic, don't cause any trouble. The Blue Suns control this district, right? Well, they used to, before the plague wiped half of them out. Seems like it won't be long until the Vorcha finish them off. Yeah, I'm kinda sorry to see him go. Blue Suns ran a tight ship, kept the district in line for the most part. We need to get going. Yeah, sure. We'll just stay here for a while, get some rest. Don't worry, you made your point. We ain't gonna steal nothing. Jó, tele vagyunk. Ezt is remélem idővel fogok tudni fejleszteni, hogy több lőszer legyen nálam, mert nagyon hamar kifogyok. Legalábbis most még mindenképp. Szarok a felszereléseink. Sure thing. Understood. No funny business once you're in the clinic, unless you want to deal with those mechs. We're all clear. Morden's around here somewhere. Go talk to him. We need all the help we can get. Sorry, too busy to stop and chat. You should go find Morden. Fegyverszekrény kicserélés. Nincs mire. Morden saved my life. I owe him everything. Professor, we're running low on Suboxone. Use melanorin. Plenty on hand. Almost as good. Causes cramping in Batarians. Supplement with butemerol. Melanorin and butemerol. Got it. Senescence is the catalyst. Bonds to genetic. On our way here, we saw humans looting the apartments of the dead. It made me sick. This clinic is a sanctuary. If you're looking for trouble, go somewhere else. This is valuable. Tetszik, amiket találtam. Professor Morden Solus? Don't recognize you from area. Too well armed to be refugees, no mercenary uniform, quarantine still in effect. Here for something else? Vorcha? Crew to clean them out? Unlikely. Vorcha a symptom, not a cause. The plague? Investigating possible use as bioweapon? No. Too many guns, not enough data, equipment. Soldiers, not scientists. Yes. Hired guns? Maybe. Looking for someone. Yes. Relax, Morden. I'm Commander Shepard, and I came here to find you. I'm on a critical mission, and I need your help. Mission? What mission? No. Too busy. Clinic understaffed. Plague spreading too fast. Who sent you? It's a covert and privately funded human group. Related to plague?
doesn't affect humans, human-centric interest. Few human groups would know me. Equipment suggests military origin, not alliance standard. Spectres, not human. Terra firma, too unstable. Only one option. Cerberus sent you. Unexpected. You're very well informed. How did a Solarian scientist hear about Cerberus? Crossed paths on occasion. Thought they only worked with humans. Why request Solarian aid? The Collectors are kidnapping entire human populations. We're gonna find out why and stop them. Collectors? Interesting. Plague hitting these slums is engineered. Collectors one of few groups with technology to design it. Our goals may be similar. But must stop plague first. Already have a cure. Need to distribute it at Environmental Control Center. Vorcha guarding it. Need to kill them. I'll get in and deal with the Vorcha. What the hell was that? Vorcha have shut down environmental systems. Trying to kill everyone. Need to get power back on before district suffocates. Here, take plague cure. Also, bonus in good faith, weapon from dead Blue Sun's mercs. May come in handy against Vorcha. One more thing. Daniel, one of my assistants, went into Vorcha territory looking for victims. Hasn't come back. If I see him, I'll do what I can to help. Thank you. Told him not to go. But he's smart. Bright future. I hope. I found a Batarian plague victim near the entrance to the neighborhood. Can you send someone to help him? Risky. Blue Sun's Vorcha still battling. District not secure. See what I can do. What can you tell me about this plague? Advanced design. Suspected collectors before you mentioned them. Purpose seems experimental. Destroys respiratory systems with harmful genetic mutations. Makes sense to avoid humans. Unnecessary to force mutation on human genetic structure for sake of variance. Unnecessary mutations? What are you talking about? Possible goal of virus. Testing viable mutation levels in various species. Horrific, but feasible for collectors. Humans known to have diverse genetic background, wider range than other sapient races. Makes sense as control group. Oh. What do you know about the Vorcha? Cowardly, opportunistic scavengers. Not tactical or aggressive. Scale of attack unusual for them. Suspect Vorcha working for collectors. Distributing plague, collecting data. No proof, but theory fits evidence. Any idea where I can find Daniel? No. Heard infected Batarians trapped behind Vorcha lines. Daniel went to help. Warned him not to go. Too dangerous. Patients here need him. Snuck out anyway. Wanted to find him myself. Can't leave the clinic. Have to look after the patients. Have you had any trouble at the clinic? Nothing major. Blue Suns came for humans, made threats, killed them before things escalated. For a doctor, you're awfully calm about taking out a group of mercs. Wasn't always a doctor. Some work with Solarian Special Tasks Group. Can handle myself. Advantage of being Solarian. Turians, Krogan, Vorcha, all obvious threats. Never see me coming. Let's head for the environmental plant. Kézi ágyú. Jó hangzik. Jó, megyünk akkor. Megkeressük a Doki bácsi asszisztensét. Meg megvan az ellenszer, azt szétszorjuk a szellőzőbe, vagy mi az Istenembe. Csak megölünk egy pár millió embert előtte, illetve Vorchát. Na várjál már. Azt mondja... Melyiket kaptam? Ezt a karnifekt? Na várjatok. Az a gond ilyenkor, hogy értéket nem lát az ember a fegyverről. Csak a nevét. Keresd meg Danielt, jó. Ennek a fejlesztett változata. Nem baj, visszük ezt, jó ez. Jó, nyomjuk. Ja, és most már az őr át fog engedni így a másik oldalra. Remek.
Kapcsolunk erre is egy páncéltörőt. 18 töltény? Nem vittük. Jó, mondjuk ez nehéz pisztoly. Ó, vazeg. Jó, csak ketten vannak. Sniperrel kéne kezdenünk, mert azokat szépen leszedi. Mondom, sniperrel. Ezt imádom, mikor így... Halló! Nem. Azt mondja nem. Cseszd meg, ott van a snipered. Majd elmászok oda 12 000 fegyveren keresztül. Miért ragadt ez most be? Köszönöm szépen. Going to cover! Taking cover! Enemies in front! Headshot! I got you! Ó, hogy a Krogan nénikédet. Váltsd már át a fegyveremet! Hát... Miért bugolt ez most be? Egyesével átváltani gyönyörű. Watch out! Ready to die? Krogan incoming. Az a baj, én is nagyon sérült vagyok. Engedd már leváltani a fegyveremet, kérlek! Hát ez hihetetlen. Így egyesével harc közbe. Now let's finish you off. Ez az. Francba. Francba. Az az. Nem lehet fölmenni.
Jó, jók vagyunk. Valamiért ez itt bebugolt. De nagyon rosszkor tettem mindezt. Így nagyon-nagyon rossz lőni, hogy nem tudsz rögtön választani a lehetőségeid közül. Nem, az. Ez az. I'm telling you the truth. I work for Morden at the clinic. I came here to help you. We know you're spreading the plague virus. We saw the vials in your bag. No, those vials contain the cure. Please, you have to believe me. Maybe we should cut off your fingers. That should loosen your... Look out! Don't move. One more step and we kill your friend. I know you're scared of the Vorcha, of the plague, but this man isn't to blame. If he was spreading the virus, why would he come into Vorcha territory? They're immune. She's right. Doesn't make any sense. If we release the prisoner, we can go. You have my word on it. Let him go. You got what you wanted, human. Are we free to go? We had a deal. Human mobility. I didn't know such a thing existed. Thank you. I thought they were gonna kill me. Did Morden send you to find me? The professor could use your help right now. He's got too many patients and not enough volunteers. Yeah, okay. I'll go right away. Thanks again. I owe you... well, everything. Nem fejlődtünk még. 180 pont kell a következő szinthez. Jó lenne, jó lenne. Incoming. Eddig jó.
Baszd meg! I've got him. Heavy weapons, watch yourself. On target. Menjetek már arrébb, srácok, az Isten adja meg, hát föl kéne vennem a lőszert. Jön még. Nem látom, hogy hol. Hallom, hogy üszítenek. Tényleg? Meg vagy? Incoming. Az én drága sniper lőszereim. Ó, az én drága sniper lőszereim. Hála Isten, így még szereztem párat. Jó, jó. Feltételezem, ez még semmi se volt. Be right there. Bár eléggé szétkaptuk őket, és ott a ventilation room, ahova mennünk kell. Megint tele vagyok. Akkor igazából ennyinek tűnik. Jó jött volna az előző teremből az az egy-két lőszer, de hát mindegy, csak megoldjuk így is. We're close to the environmental controls. Let's get that cure in, then hit the fans.
You don't come here. We shut down machines, break fans. Everyone choke and die. Then collectors make us strong. What do the collectors want? Collectors want plague. You work for Doctor. Turn on machines. Put cure in air. We kill you first. Ah. We're compromised. Kösz, milyen rendes. Jó ez a fegyver, ez a nehéz pisztoly. És tetszik. Door's locked in. Once we get the fans going, we should be good. Night, night. Oh. Located the fan controls. There are two, one on either side of the room you're in now. Nem moszogj már annyit! Here we go. Az Istenedet. Melt that one.
are down. Mozogtok annyit az isteneteket, azt. Faszom, táncba vesztek részt. Haj már meg! Hát ez nem igaz. Hát bazd meg, nem tud meghalni. Nem tudott meghalni. Environmental systems engaged. Airborne viral levels dropping. Patience improving. Vorcha retreating. Well done, Shepard. Thank you. And thank you from me as well. Those Batarians would have killed me. For a second there, I thought you were going to shoot them even after they let me go. I made a promise to spare them if they let you go. I honor my promises. Merciful of you. Risky. Would have killed them myself. Professor, how can you say that? You're a doctor. You believe in helping people. Lots of ways to help people. Sometimes heal patients, sometimes execute dangerous people. Either way helps. Go check on the patients. Lots of work to do. Think about what I said. Good kid, bit naive. He'll learn. Letting him take over the clinic. Should be able to handle it now that Vorcha are gone. We've cured the plague. Are you ready to help stop the collectors? Yes. Unexpected to be working with Cerberus. Many surprises. Just need to finish up here at the clinic. Won't take long. Meet you at your ship. Looking forward to it. We're heading out. See you in the Normandy. Na, király. Ne! És lekressel a játékom. Ne! És most hol volt a mentés? Mindjárt lesz képetek, srácok, csak Mass Effect se szereti a normál képmegoldást. Mindjárt megnézem, és adok vissza képet. Hát ezt nem szivat meg. Hol volt a mentés? Environmental systems engaged. Airborne viral levels dropping. Patience improving. Vorcha retreating. Well done, Shepard. Thank you. And thank you from me as well. Ah, itt ahol For voltunk. a second there, I thought you were going to shoot them even after they I let made me a promise to spare them. Merciful of you. Risky. Professor, how Lots can of you ways to go check on. Good kid, bit naive. He'll learn. Letting him We've take over the cured clinic. the plague. Yes. Just need to finish up here at the clinic. Won't take long. Meet you at your ship. Looking forward to it. I'm gonna look around for a moment. Oké, meg vagyunk. Adok képet, srácok. De egyébként itt be is fejezzük a mai napra. Csak, hát nyilván azért a végét lássátok. Pillanat. Hű, nagyon nem szerette a lehalást a
képet szeretnék adni a kedves nézőknek. Jó. Na, ez az. Most jók vagyunk. I know you. From the apartment. You found me. You told Morden about me, didn't you? You saved my life. Remember this the next time you're about to judge our species. I was wrong about you, human. I was wrong about a lot of things. The last time I saw you, you were too weak to move. Two of Morden's assistants found me. They gave me the vaccine and brought me back here once I was stable. They were humans, but they risked their lives to find me and bring me to safety. I'm glad to see you're okay. I owe you my life, human. Thank you. Jó. Itt ugye még lesz egy küldetésünk, ugye Arkangyalnak a megtámadása, megtalálása. Úgyhogy itt elmentjük a játékot és innen folytatjuk, srácok. De ezen az Omegán lévő küldetésünknek egyik nagy szeletkéje megvan, hiszen ugye ez a dokis volt az egyik nagy része, és akkor ez az arkangyalos lesz a következő, úgyhogy itt adunk neki egy normális nagymentést. Megnézzük, mennyit öltünk bele eddig. Hat óra 25 percet. Jó, hát igen, a 2 az szombosabb lesz egyébként valószínű, mint az 1-nek a végigjátszása. Sokkal szertágazóbb a sztori, de izgalmasabb én szerintem. Az 1 az nyilván annak fel kellett vezetni a történetet, mi hogy alakul, stb. De a 2 az nagyon jó ez a rész. Mondom, itt ettől a kis buktól eltekintve, hogy nem tudtam normálisan fegyvert váltani, ez abszolút eltekinthető ettől. Jó, hölgyek, urak, én nagyon-nagyon szépen köszönöm a figyelmet. További kellemes délutánt kívánok mindenkinek. Bízom benne, hogy tetszett ez a rész is. Folytatjuk mindenféleképpen. Nem tudom, hogy a holnapi nap az hogy fog alakulni nekem. Ha van lehetőségem, akkor természetesen jövök, vagy valamikor a hétvégén. Most tényleg, aki esetleg nem tudná, nyilván nem azért a szempontból mondom, hogy jaj, mert hogy most valami, de sajnos egészségügyi problémák véget nem igazán tudok menetrendet készíteni, valamikor jobb napom van, valamikor sokkal rosszabb, úgyhogy az befolyásolja, hogy egyáltalán tudok-e jönni, és ha igen, akkor hány órát tudok itt lenni veletek. Most egész jól alakult ismételten egy ilyen 3-4 órás stream, úgyhogy ezért hálás vagyok, boldog vagyok érte, hogy sikerült. Meglátjuk a hétből a maradék 3 nap hogy alakul. Minden esetre addig is jó pihenést, jó szórakozást és kellemes délutánt mindenkinek. Nagyon-nagyon szépen köszönöm ismét a figyelmet, sziasztok!